Na helyhó, szevasztok itt. Gyorsan ezt a 10 másodpercet le is nyomnám, mert fölösleges itt azt venni, mert itt már közben nagyban megy már itt a bevonulás, oda át is váltom a képet, itt közben a kamerát egy picit még beigazgatom itt a helyére. Műsák, hogy vagytok, kinek hogy telt itt a mai napja, remélem mindenki jól van, mindenkivel király minden. El is kezdjük a mai napot, mert ugye elég hosszú lesz, pörög majd a Worlds, most idő után 2-től egészen 6-ig, 7-ig, 8-ig, és aztán pedig attól függ, hogy egy BO5-ös meccset fogunk nézni, hogy az LNG fog a WBG Gaming ellen játszani, és akkor gyors át is átállom a képet oda, mert itt már pörög nagyba a bevonás, és nézzük, hogy mi történik itt a sztoriba. De eddig itt vagyunk, figyelünk tovább csak, nézzük, hogy mekkora show-t csináltak ennek az egésznek, mert itt ugye most már egy teljesen másik helyszín van. Valaki nem vágta volna. Ez már itt a knockout stage, a top 8 csapat van itt. A LNG már bevonult, és a WBG Gaming az, aki most jön. Következő meccsek ugye mind már BO5 lesz mostantól, és innentől kezdve a döntő lesz az, ami ismét egy újabb helyszínre át fog menni. Most itt vagyunk Berlinben, láthattunk Párizsba, és a végén a döntő lesz, az a legvégén az egyetlen egy meccs, az lesz már csak Londonban. Tehát itt a következő pár napban ez lesz itt a helyszínünk, ahol mindig ez a megszokott szuper bevonulás lesz, és naponta egy darab meccsünk lesz, mert az itt már B5, és akkor ennek megadják a módját rendesen. Na, szevasztok haló mindenkinek a YouTube-on, szevasztok Twitch-en, térhajlító turbopocok, nagyon jó neved, nézzük, vagy 3-0 LNG, vagy 3-2 WBG Gaming, és más nem tudsz elképzelni ez a kettő csapattól. Érdekel, hogy szél lefutja, vagy actual hasznos lesz. Hello, képzeld, múltkor volt egy Caitlyn e-sportba is nagyot ment. Yes, Taki! Szerintem azt a meccset még pont láttam is. Azt szerintem még pont láttam is. Azt a... micsoda bevonulás! Mindenkivel pacsizni. Timo sapkás csapat. Na. Mind az 5 player ott van. Bam. Ez amúgy elég fullos helyszín. Elég jó kis show-t csinálnak neki. Hoppá, megérkeznek a coachok is, elemzők, menedzserek, mindenki is oda beáll hátulra. Én már gondolom, hogy várjál? Nem, a coachok ide már nem jönnek be, azok nem a coachok, szerintem az... Vagy de? Ja, de, most még a vétónál ott vannak, igen. A listáim coming, igen, itt most a vétó lesz. Közben igen, még az ebédem itt van mellettem, a sorry. Azt majd mindjárt még be is fejezem. Úgyhogy a kihűnőrültségedbe teljes. És láttál valami jót tőle, Taki? Hogy el tudtál így lesni? Mint valami jó kis trükk. Jó, közben vártak, ezzel így azt meg vagyok. Az szuper. A YouTube chatet itt külön ablakba kirakom. Igen, ezt ide átrakjuk. Ez itt egyszer jó, és akkor mi kell még itt nekem, igen, itt a szokásos kaszter barátaink is, és akkor nekem ez a weboldal fog kelleni, dpm.lol. Yes. Itt van egyszer az LNG, itt van egyszer a WBG Gaming, WBG, és akkor itt, ahogy látjuk, már itt meg is kezdik a pikkelést és a bannolást. Ez egy gyors ki is rakom a felső monitoromra a vétó pucskámat, miket szeretnek pikkelni, miket szeretnek bannolni, mikkel szoktak játszani, milyen win-lose arányuk van, de hát igazából a LNG-nél olyan sok meccsünk nincsen, mert ők 4-et játszottak, minden 4-et megnyerték, tehát ők 4-ből 4-et nyertek. A WBG Gamingnél azért van meccs, mert ők 9 meccset játszottak, 5-öt nyertek és 4-et buktak. Jó, és akkor itt látjuk Rumble, kifele Nico, kifele Aurora és Jón. Na, első hiszem a Jónban, ott van egyből a legelején, az LNG-től azt mondják, Jónak nem adnak
Jón, mondjuk ahhoz képest csak egyetlen egyszer játszott vele, de valahogy van egy érzésük, hogy nincsen szerintem itt Jón pick vagy ban nélkül a sztori. Tehát ebben a patchben annyira szereti mindenki, hogy imádják behozni. Na, és akkor itt is vagyunk, Skarnert visz. Tarzan 3-szor játszott Skarnerrel, tehát igen, az ott egy 100%-os win rate-je van. Valószínű, hogy az egy jó pick lesz oda Tarzannak. Utána az LNG-nél, ugye mivel Rumble-t kibanolták Zikára, az offos. blyy imádja a Seju jungle-t. Renektonon is játszott már Zika, az is egy jó pick volt neki, viszont az a... Hát ugye, igen, az LNG-nél bárkit nézel, hogy mindenhol ugye 100% mirét van, mert ők ugye nem buktak. A Jax a másik karakter, amit ugye Wörthön majdnem minden meccsen láthatunk, hogyha nem kell van, akkor... Banon nem szokták a Jax-et, ezt inkább ide pikkelgetik, viszont mégsem azt hozták be, nem Scoutnak behozták az Arit midre. Topon Riven. Szerintem az a Riven az egy troll pick, mert Rivennel szerintem nem is játszottak a Wörthön. Tehát ezen a Wörthön még itt szerintem Riven nélkül voltunk. Viszont le is lett lokkolva, ez a Renekton. Na nézzük. Valószínűleg egy mides meg egy topos fognak pikkelni. Renekton ellen itt csak az a kérdés, hogy mit fog behozni. Ugye Zika játszott még Camille-lel topon, és akkor Scout meg miden, ugye... Igen, hát még egy Orianna midot ott még bejátszhat Sionál. 73%-os pick vagy ban rate van, Esi. Jó kis Esi. So we'll see if there's any extra spice there, but the Ashe also, so Ashe to me for Weibo is a bigger pick not just because of bottom lane, but because they have often paired the Ashe with Tarzan's Nidalee. And I love a good Tarzan Nidalee. Az Orianna, igen, az eléggé egyértelmű volt itt, hogy néztem a statisztikákat, 9-szer nyertek, 11-szer buktak Oriannával, ebből Xiao 2-szer nyert, egyszer bukott, tehát ő ezt eléggé szereti. Amúgy Boton Light nem játszott még Esivel, tehát arra kíváncsi vagyok, hogy ott abból mi lesz. Trips az ott már Braummal, az még egy egész jó kombó lehet. Az Esi Braum sztori, de ott még ugye nem tartunk, és az utolsó pick jön LNG-től, és nem is gondolkodtak rajta, az ott bele lokkolva. Nocturne kérlek szépen az LNG-ből blyy játszott, tehát ez nem egy ismeretlen karakter itt számára itt a Wörthön. És akkor Braumot egyből ki is bannolták, tehát Esi Braum kombó már nem is lesz, az gyorsan el is buktuk. Közben pillanat, hogy olvasom a chatet, közben Jackson Bill, nem tudsz linkelni, mert nem egy feliratkozó, de olvasom az üzeneted. Szia, Black, kinek kell szólni, az WBG nem látszik az ágra, mert hiányzik valami a Jason Fight-ból. Na, akkor msb.gg. Megnyitom. Látszódik minden. Mire gondolsz, hogy nem látszódik? Ott a te készülékedben van a probléma. Írd le, hogy milyen készülékről nézed, milyen platformon, meg küldj egy fotót nekem Discordon, mert nálam működik tökéletesen, de amúgy Jani ezeket intézi, de ha elküldött, hogy mi a problémád vele, akkor ránézünk. De nem tökéletesen működik, tehát ott nem tudom, hogy ott nálad hogy lehet az, hogy rossz. Nálam nincsen baja. Ja igen, bocsánat, a kamera az itt rossz helyen van. A bannolásnál egy kicsit fentebb szokott lenni, csak itt átrendeztem a dolgokat, aztán épp az még ott. Always dangerous to talk about the hovers because you're seeing all the different champions that Gala's very confident on. Össze mind jók vagyunk, köszi a szóltál. Ja, meg Jackson, én mondom, írd le, hogy pontosan mi a probléma Discordon, nekem simán Discordon van a chat szobába, vagy privátba elküldöd, utána nézek, aztán intézzük. Lulu kéne Esi mellé, vagy Leona. Ez a farm nagyon meglepett, 450 farm, 40 percet, azt hitted azért, az nagyon durva. Micsoda? Hiszem, az a nagyon durva számomra. Hát Takti, figyelj, itt az összes pro player, akik nagyobb a carry, a midem meg a boton, ez egy minimum elvárás, hogy percenként 10 farm
farmoljanak. Tehát, hogy ez amit mondasz, ez nem egy nagy extra teljesítmény, mert ez a profitnál ez minimum elvárás. Tehát, hogyha ezt nem tudod hozni, akkor vagy nagyon leszivattak, vagy nem vagy profi. Konkrétan. Na és akkor Kajsz az X-ban, Gnár jött be topra végül Renekton ellen. Rengeteg Gnárt láttunk már. Light, vagy milyen Light? Brit az, aki nagy Gnár main. 9 meccsből 4-szer gnározott, és 4-szer nyert vele, tehát ez ott Britnél egy elég jó sztori. És akkor nézzük, Esi mellé egy Rakant. Rakon lett lelokkolva, túloldal pedig egy Jin Real kombót láthatunk. Heng az imádja rá, elég jól is játszik vele, tehát elég olyan karakterek vannak itt, amiket már azért láthatunk itt a Worlds alkalmával. Ja, ez jó, ez amúgy tetszik. És akkor végül is a Jaxban bekövetkezett, meg ott nagyon rámentek boton a Kajszára meg az X-re. Kajszával Gala nagyon nagyokat ment kétszer is, tehát attól megértem, hogy félnek, az X meg egy olyan pick, ami úgy gondoltak, hogy jó lesz. Most is arra leszek kíváncsi, hogy blyy az hogy fog beugrani ultival. Mert amikor vannak olyan kombók, hogy Orianna ultizik, ugye Miden, meg Nocturne ulti egyszerre kombózik, vagy a Nocturne ulti rámegy a Shen ulti. Ja. Kíváncsi leszek, hogy fogják a Nocturne ultit kihasználni. Jin ultival kombózzák, vagy hogy Arita untal valakit el, talán nem tudom. Nézzük, nálad lesz valami, mert iPhone-on meg tökéletesen betölt az ágrajz. Na, hát akkor Jackson mert csak ki kell találni, hogy milyen platformról nyomod, vagy milyen böngészőt használsz, milyen felbontással, aztán végén közeledünk itt a megoldáshoz. Közben Taki, neked para Ironba? Hát figyelj, akkor valószínűleg ezért vagy Ironos, mert a farmodra nem figyelsz, vagy hogy hoppá, az ott egy mellé bro fist volt, valami volt. Tehát onnan tudod megnézni, hogy ki az, aki nagyon jó player, hogy a farmját nézed. Tehát neked nincsen semmi dolgod, csak a farmmal foglalkozni. Nem kell a többiekkel menni, aramozni midre, farmolj, és amikor egyszer odamész, meg szétkensz mindenkit. Na, itt is vagyunk, gyorsan visszaváltunk itt a másik kamera nézetre, ami pedig, hát ez az in-game lenne. Ez most itt megint fent van, akkor ezt most lentre kell visszarakni. Igen, Sony kamera, ide bedobjuk így. Ez szerintem tökéletes helyen van. És akkor itt el is kezdődik itt az első meccsünk. Oké, a kamerát ide rakjuk, szuper. Na, Pékekelepen ez sima LNG első game, azt mondod? Ugye a 7. csapat játszik a 9. csapat ellen full felfej mellett állnak. Az LPL 4., az LPL 3. ellen fog játszani. Biztos, hogy játszottak amúgy egymás ellen, és mivel az LNG fente van, így valószínű, hogy ők nyerték szerintem azt adott meccset, de amúgy ezt még pontosan nem néztem meg itt a közös múltjukat, hogy milyen meccseik voltak, de hát ami késik nem múlik, most ezt gyorsan meg is tudom amúgy tenni. LPL regionális egyszer. Kérlek szépen, amikor utoljára játszottak, hát akkor az LNG nyert 3-0-ra. Augusztus 31-én volt ez, az LPL regionális alkalmával. És hát van egy másik meccs, amikor közösen játszottak, akkor viszont a WBO Gaming nyert 3-2-re, tehát nagyon szoros volt. Tehát igen, itt azért van itt közös múltjuk. Kíváncsi vagyok, hogy itt mi lesz belőle. Pörög a szokásos lane swap, amit ugye már láthattunk itt a Worlds alkalmával elég sokszor. A kés átrakjuk túloldalra, ne lógjon bele annyira a képbe. És hát ugye szokásos mid support, meg topon AD carry-vel, és akkor majd botra érkezik a TP. Ezt meglátjuk, hogy ott boton lesz-e dive, hogy 4 ember odaérkezik-e vagy sem. Tarzan elvisz az egész easy jungle-t, ugyanezt csinálja blyy a túloldalon. Zucker still yet to reach that level 2 mark. It's actually a really interesting switch from LNG because usually what you'll see is the support. És akkor érkeznek is lentre, Renekton jön lentre, itt vannak 4-en, érkeznie kell lassan a teleportnak. Britnek kellene teleportálni. Érkezik a support is ide.
Hát, ide nem nagyon jön teleport, ahogy látom. Egy plate off. Ugyanak fel, hogy jól van. Na majd most. Hát ott vannak 4-en, 4v2. Hoppá! Ja, megvárták, hogy nagy gnár legyen. Meg a gnár ott van, gyorsan 3-ra be is lépett. Rakodnak kellene nagyot alkotni. De sajnos nem tudott, és egyből pauz. Milyen teamfight közepén nyomatnak egy szünetet? Ezt most nem mondott komolyan. Valami ott nem volt jó. Azt mondták, valami nem volt jó, ezért egyből pauz. És gondolod el, van egy 5 perces pauza, azt tudod már, hogy mi van azzal a gnára, mit csináljál ott boton. Szegény. Gyorsan meg tudják beszélni 4-en, hogy most bedájvoljuk, ne dájvoljuk, stb. Tudunk meg szívint vartosodon a pauz miatt. Jaj, ezt ne is mondd Flashnet, ezt én elfelejtettem. Ez mennyire egy unlucky sztori volt, ott amúgy simán a tudtak volna egyenlíteni. Elég szomorú volt. Mi az, hogy ez a rendszer nem lesz többet? Milyen rendszerre gondolsz? Csak bunda? Ja, mondod, hogy a Wordson lesz más rendszer, hogy arra gondolsz. I see. Hát nem tudom, amúgy így 3 különböző stage volt. BO3, BO1-es visz. Igaz, a BO5 amúgy szerintem teljesen korrekt. 2v4 on the dive, but because Tarzan actually recalled and Szia gombócka, hali. Ja igen, tényleg Flash Knight, te nagy izé vagy. Eni régió gyűlölő. Azt mondod, hogy nekik nincs itt egy, inkább jöjjenek a kínaiak, koreaiak, mint az amerikaiak. By and avoid that nocturne Q, but very excited to see what happens. Na mi történt itt pontosan? It's one of those things you have to do if a team knows you so well. As well, right? They'd be like, well, every time we played this in the past, Tarzan's just gone and done his second set of camps. Spanon becsukta a szemét, mindjárt bealszik a gép előtt. Ez jó izé pörgető lehet. Játszol 2 percet, aztán meg már alvás. Jó néz ki ez az izé stage amúgy, ezekkel a LED falakkal. Quite an important time to have a functioning peripheral, I would say. The awkward part for LNG is, I mean, you guys can't see it, Sponsor pulcsi, az pólóba meditálnak. Kis lámpák ott vannak az asztalon. Menő. Fentről is fény, lentről is fény. Igen, az a baj, hogy Megagnár az lassan le fog járni. Aztán unlucky lesz, nem tudom, hogy maradt-e flash-e, vagy azt már elnyomta-e. Annyian nézik a streamet, nézzük. 73, ez az mondjuk egész korrekt. De csak meg tudjuk nézni a karaktereket. Karaktereket meg tudjuk nézni, a izét nem. A flash-t azt elnyomták-e, vagy sem. Yeah. No matter what happens when we come out of this pause, I think that blyyyy are going to be, you know, hugely the ones benefiting. I agree with you, but I won't say no matter what, because what if LNG just get 3 kills and no one dies? I feel like they'll be pretty happy with that situation. I do see the ready checks coming out in chat, so hopefully we'll be jumping back on into the game in just a second. Just to inform everyone at home, there's a peripheral issue for LNG. Currently, LNG started to dive under the bot lane tower. Nagyon megszaladt egyből itt a Gnár azzal. Jó volt a TP, meg az a 3 aztán. But 2 members of LNG are very low, so we're expecting that blyyyy and Tarzan may be able to get a couple kills in recompense. Hát, itt már biztos, hogy van ki, mert a First Blood az már itt van. First Blood az már itt van. Again, to set the scene, as you rightly said, Crisp is the first to fall. He ended up using all of his summoner spells, but both Tarzan and blyyyy full HP. The unpause is coming through, so medic, take it away. Na, unpause, pörög. Csak a kamerát váltsák vissza, mert még azt nem azt látjuk. Vissza is váltották. 2-2. And again, a 2-for-2 is great news for blyyyy there. You're going to see the immediate teleport out. blyyyy azt jól kihozta. Ez 2-2 lett a vége amúgy. But it's so nice here because Light was up at the tower. Ash was able to get the extra lane here. And now he can just continue to harass and bully. Look at all this extra damage. Crucially,
Egy pauszt előtti pillanatot azért megnéznék, köszi. Mert így most annyira nem volt tiszta, hogy mi történik. De igen, a Skarner is jön, így már értek mindent. Jön a Skarner is, hát ez a 4v3 volt. Jó volt ez a beugrás, igen, ott meg fog halni. Rakambarát. Ott pörögnek a flashek. Renekton meghal. Tarzan meg beragad. És ennyi. Azt mondja, nem kell tovább menni, ennyi elég is neki. Jó, szép. Igazából majdnem 2-2 a first blood miatt van egy kicsi előny ott ugye a Tarzanon. Azt a Tarzan kapta a first bloodot, mert 351 golddal vezet. Vagy várjatok? Egy Gnár kapta? Nem is tudom, ki kapta a first bloodot, mert itt csak a goldokat nézem középen. Mindenek van több góldja, de mind a kettő igazából pont annyival vezet, hogy akár ott bárki is kaphatta. De még a izé Nocturne is kaphatta. Ja, bocs. Csak a Nocturne kaphatta, vagy a Gnár. Skarner biztos nem kapta Tarzanbarát. Erről le van maradva 400-zal. Hoppá! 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 Az amúgy egy elég kemény. Elég kemény volt. A WBG, a WBO Gaming, igen, pontosan gombócka, ezt nagyon jól látod, meg nagyon jól gondoltad. Nincs ilyen nagy rossz kérdés, nyugodtan jöhet. Tehát itt van amúgy nagyon picibe kiírva, hogy WBO Gaming. Én is elég látom, de ott van itt a WBG. Végén ez egy elég nagy csapat. Elég nagy csapat, elég nagy org. Nem csak PUBG-ben, LoL-ban is, meg még valószínűleg az összes többi játékban is van náluk csapat. Ez a WBO Gaming, azt hiszem, ez náluk, ez olyan, mint nálunk a Facebook. Ez a WBO, azt hiszem. De mindjárt már ránézek. Szia Panka, hali-hali. Nincs csak, hogy vagy? Jó, egy Ctrl-T-t. Igen, ez egy nagy vállalat. Igen, ez valami olyasmi. Igen, valami olyasmi oldal, mint a Facebook. Minden királyság. Készültek a mai meccsre? Izgi lesz mi? Én várom, már nagyon jó lesz. De olyan hosszú lesz, bakker. Reggel megint fél 8-kor keltem. Egész nap mióta fent vagyok, itt ülök a gépnél, intézek mindent, aztán el kellett mennem a városba, a kocsicserét elintézni, akkor annak a papírét, hazajöttem, az ebédemnek a felét meg tudtam enni, és most meg itt vagyok, itt ülök szerintem 4-5 órán keresztül, utána a streamet befejezem, utána kezdődik az MSB egyik meccse, oda meg kell csinálni a szervert, meg mindent, és akkor várjatok, még topon 4v4-be levadásszák a Gnár barátot, hát egy picit lekéstek a többiek, nem értek ide időbe. És akkor utána meg így pörögni fog. És ugye az MSB, tehát a 8 órás meccs, 8 órakor fog kezdődni az egyik, ott arról nem lesz hivatalos stream, ott csak a streamereknek a povéját tudjátok majd nézni, és akkor utána meg fél 10-kor, azaz 21:30-kor fog kezdődni az MSB-n is a meccs. Tehát ja, kemény lesz. Ezt várjátok, egy nagy 5v4 van, a Gnár az még nincsen itt. A Gnár az még nem 6-osan, neki kicsi kellene, de ez egy 5-ös Gnár lesz, kicsiben nem is tud majd átváltozni. Ez ennyi. Azt mondták, hogy szevasztok. Ahogy 6-os lett Zari, hiába Orianna 7-es, az ultia kipörgött már egyszerűen, itt nem tudnak senkit elvinni, ez egy 2-0-ás csere az LNG-nek, és ebből csak ki kell backkelniük, nem pugnak embert, és akkor jók is vannak. 2 darab Voigrabot is elvittek, tehát ez egy elég jó mini teamfight volt nekik. Milyen MSB meccsek lesznek? Kérlek szépen, Hotti, szerintem egyszerűbb, hogyha azt mondom, itt a felkért MSB parancsot beírom a chatre, de ott mindent meg tudsz nézni, csak a C csoportra váltsd át. Amúgy este 21:30-kor fognak Foxék összecsapni Pankáék ellen, az lesz a főmeccs az MSB csatornán, de előtte 20 órakor kezdődik Krisztiánnak a meccse Suriék ellen, a See You Later meg a Team Galaxy, tehát ez a 2 meccs lesz ma. Mondom, az egyik 20 órakor kezdődik, a saját streamükön tudjátok nézni, a másik pedig 21:30-kor, és az saját streamükön is tudjátok követni, meg ugye lesz MSB hivatalos stream is. És ez ugye az egyik az alsóág első kör, a másik meg a felsőági döntő, tehát a 21:30-as meccset, aki megnyeri, az fixen ott lesz már a november 2-ai lanon. Aki meg éppen ott veszít, az lekerül az alsóágra, és lesz még egy esélye játszani. Yep. Ja, igazából Panka semmi extra, csak itt ledaráltam a mai napi történést, hogy mi történt eddig, meg mi lesz még, mert
hosszú lesz a nap. Ja, és még estére még az nincsen kitalálva, hogy ki lesz a kaszter, tehát lehet, hogy én még este még beugrok még kasztolni is az MSB-re. Mert Panka írta, hogy Memeske ugye beugrik, Nóri helyett, mert ő beteg, innen is jobbulás neki még egyszer, az egészség az első, a játék az ráér, tehát hogyha Memes megy beugrónak oda, akkor meg nincsen kaszterünk, és akkor meg valószínűleg én fogok kasztolni is. Tehát ja, egyszer Jenny beugrott, most én beugrok, jó lesz. Ilyenkor csicsere volt. Kérlek szépen visszavittem a Kia Niro EV-t, ugye az elektromos autót, visszavittem így 1 hónap után, az Instán meg is tudjátok nézni a képeket róla, meg kiraktam a posztot, és akkor egy sima Kia Ceed kombi GT-t hoztam el helyett, az lesz nálam 1 hónapig, elég brutál szépség, ilyen nagyon szép. A csávó, akivel, hoppá, mekkora 1v1 szóló kill attól a Gnártól. Azt Szerenekton hogy darabokra összecsukta. Az mondjuk kemény volt. Az kemény. Ahhoz képest, hogy 7-es, 6-os, 1 szint különbség volt közte, de ez itt elég jó volt. Na, közben várjatok, ott van a Nocturne ulti, kiment Oriannának ulti, de még nem nyomja el, itt meg már az a baj, hiába nyomja el, itt 3v1-be ki tudják szedni. Az Ari oda tud menni, a Nocturne az arcába tud ugrani, ott volt a Rel. Ez itt azt kell, hogy mondjam, az LNG-nek sokkal jobban néz ki eddig a történet. Gala a világ végén kiútizott, hoppá, viszont itt visszanyaltak, hogy Heng nem tudott innen kijönni. Pékerő mindig nyomja, T1-ben természetesen, igen, ők is itt vannak, benne vannak a top 8-ba. Nekik azt hiszem holnap lesz meccsük, vagy szombaton? Most a napokban fognak játszani ők is. Faker azóta is nyomja itt a világbajnokságon. Streamel is mindent. Minden is pörög. Na nézzük. Igen, a szolvastam közben valami jó név. Deadfoxék brutálisnak tűnnek, kíváncsi vagyok, melyik csapat tudja majd megfogni őket. A kérdés jó. Kíváncsi vagyok, hogy Pankáék mit fognak ehhez szólni, mert igen, ma este lehet, hogy Pankáék megállítják. Hogyha nem, akkor majd a LAN-on lesznek megállítva. Én is kíváncsi vagyok, mert mondom, mindegyik csoportban vannak nagyon kemény játékosok. Hát igen, azért Deadfoxok szerintem nem kell bemutatni senkinek, mert Magyarországon szerintem Torgyival együtt Deadfox neve az, aki mindenki ismeri őket, tehát igen, Cody lenne a harmadik, akit ide lehetne sorolni, tehát a 3 nevet kellene mondani csébe, valószínűleg mindenki ezt 3-at mondaná. Jó. Várj gombózka közben, hogy a te kérdésedről is válaszoljak, hogy fékerék pontosan mikor fognak játszani, hogy ezt neked meg tudom mondani. Menti monitoron mindjárt puskázok egyet. Van versenyprogram, ugye most megy ez a mai meccsünk. A holnapi nap lesz a HL meg a blyy Gaming, és szombaton van a Top Esports meg a T1. Tehát szombat 14 órakor kell, hogy itt legyél a gép előtt, vagy telefonról, bármi. Én hétvégén nem leszek, sőt holnap se leszek, tehát én konkrétan a Worlds-nek ezt a részét, ezt csak ma tudtam közvetíteni nektek. Lesz holnap megy, szombaton megy, meg ugye vasárnap van a Genji meg a Fly. Ez ugye mindig BO5, és csak a mai napot tudom közvetíteni nektek. A holnap, szombat, vasárnap az nekem ki fog maradni, de aki fékert akar nézni, a szombaton 2 órakor kapcsolja be a tévét, vagy bármit, és akkor ott tudjátok majd nézni itt a meccset. Yep. De mondom, nagyon kemény lesz itt a mai nap, megmondom, az egész hónap, ez konkrétan november 3-ig ilyen nagyon sűrű a progi, és már csak nekem kellene majd minél többet még játszani a csével, de ahogy lesz idő, majd kenem neki, de tegnap is elmentem szólózni, 1-et nyertem, 3-at buktam, aztán az 5-et megnyertem, nem volt egyszerű, de mindegy, igazából nyerek vagy bukok, most mondanám, hogy nem számít, azt számít, hogy minél többet játszak, és minél jobb aimom legyen, game sense-em, tanuljam a gránátokat, jó lesz. Szívesen gombózka, ne viccelj. Én amúgy elég jó stratégiai álltak elő ahhoz képest, hogy kb. Csak GTA-ztak egész héten. Hát lehet, hogy streambe csak GTA-ztak, aztán nem tudom, hogy ahhoz stream játszottak-e amúgy, mert vannak olyan csapatok, akik direkt nem streambe játszottak, meg gyakoroltak, hogy ne lehessen őket kielemezni, meg hogy ott tudnak taxolgatni. Hát nekünk nincsen sajnos időnk erre, hogy még off-stream tudjunk gyakorolni pluszban, ami amúgy nagyon jó lenne, de nem jutottunk még el odáig. De hát mindegy, ennél nagyobb önre legyen. Hát Flash-nek még nem volt egyszerű helyzete, mert hiába tud jó köröket mondani, azért, hogyha többiek relatív nem tudják megcsinálni, mondjuk nem néztem vissza, nem hallottam, hogy mit dumáltak. Meg hát neki ugye 100, nem tudom, 500-as pingje volt,
mert ugye ő New Yorkból játszott, ezért játszották londoni szerveren, tehát valószínűleg a mai nap is ugyanez a londoni szerver lesz. Közben Flash kiszedte nagyon szépen a Nocturne a Gnárból. Hanyas pingel nyomta? Szerintem én átlag 100-as pingje volt. 80, volt 80 is? Hát ahhoz képest amúgy ez az nagyon jó. Tehát londoni szeron nekünk, mint európaiak Magyarországról, nekem 25-ös pingem volt a Datosztus szerver alapján. Azt teljesen korrekt, az jó, viszont aznak, hogy Amerikából ez a 80-100 környék, hát igen, amúgy nem a legjobb, de hát lehet, hogy sokkal rosszabb is. Tehát PUBG-be bemész amerikai szerver, ott 130-ról indulsz. Ja, az a 80 az még, nem azt mondom, hogy vállalható, de az még azért egy fokkal jobb. Na, ez kemény. Gold itt van ott topon, majdnem egy 1000-es fél item, negyed item. Ugye 11. percen ugye viszik egyből a Herádot, a Sari az 20 szek múlva érkezik. Hát az állás sem, mondjuk igazából legál minden. Azt hittem, hogy már negyed óránál már lesz egy kicsi előny, de adókapok van, meg mondom, topon a Gnár az elég jól bírja a dolgokat, tehát ebből még akár bármi is lehet. Egy jó Skyner ulti, hát a WBG-nek a jó bombó kombója lehet. Hát ezt ki kell azt tenni az LNG-nek azt, hogy a Gnár az kicsi formában van. Minden teamfightot úgy kell nekik indítani, hogy kicsi Gnár. Amíg van meg a Gnár, addig nem nagyon tudnak majd befele menni. Yep, valószínűleg ez lesz a kulcs. És közben nézem, a Gnár az 11-es mindjárt övővévvel. Az a durva. Igen, és közben itt a chaten majd ezt a Kia parancsot, ezt majd be kell frissíteni, mert nem az a Kia Niro LV van nálam. De hát ezt a másikat még csak most hoztam el, tehát még sajnos annyi időm nem volt, hogy a parancsot is átírjam, de majd igen, azt is át kell írni. Na, a Herádat elvitték, ott is van Tarzannál, Skarner barátnál is. Azt mondta, jól van, elvitte a Herádot, akkor jövök a sárkányra is. Közben itt Crips egy picit túltolta. Ajaj, 3v1-ben van, ki tud jönni, kemény. Nullát játszott a Suriék, hát mert főleg hétfőn töltötte le a gémet. Hát szerintem arra gondol, hogy hát mert hétfőn töltötte le, hogy olyan sokat nem pracolt, de hát azért, ha valakinek van egy 10 000 órája a játékba, ott azért mert letörlöd és majd egy pár hónap múlva újra felrakod, azért igen, az nem annyira durva cucc. Tehát azért a 10 000 óra az nem veszik el. Ha megvan a game sense-ed, az olyan, mint a biciklid, és egyszer megtanulod, akkor onnantól kezdve sima. Nézzük, nagyobb szabású magyar PUBG versenyre lenne esély, vagy reménytelen a helyzet? Hát kérlek szépen, simán van rá esély, és ez valószínűleg nem is titok, év végén lesz egy PUBG verseny, ahol én ott leszek, mint ugyanúgy Kaster. Arról az infókat hamarosan jövő héten vagy jövő hét után fogjátok megtudni, tehát még idén lesz egy nagyobb szabású magyar PUBG verseny. Tehát egyáltalán reménytelen helyzet, gombócka. Tehát ha akartok indulni rajta, akkor már most nyomathatjátok a pracot, mert lesz. Közben az M-nebet olyan hiányod, és annak alternálni lehetne, ha van verseny. Az M-neben, ha nincsen, ez egy teljesen más szervezés, itt lesz. Na nézzük! Oké. Ez itt egy jó 3v3 lehet. Nézzük, Zika. Jön még egy TP. Gnár is érkezik ide. Nagy formában van. Akár lehetett is volna bármit csinálni, de TP csere volt. Most feldobtam a napot? Ez az. Már megérte akkor a mai nap. Szuper örülök neki. Királyság. Egy embernek fel tudtam dobni a napját, akkor már jók vagyunk. Tegnap is sikeres volt a küldetésem, tegnap is Sankónak feldobtam a napját, mai nap is összejött. Ha minden nap egy embernek minimum jobb kedvre derítem, akkor az már nekem megérte. Jó, hoppá, Tarzanot becsárgyolódott, ki is ultizott, a Gnár az mindig Gnár, így nem tudja a falnak hozzávágni, de Zikának a flashét kiszedték. Az egy egész jó csere, azért a Skyner ulti az 90 másodperc, míg a Zika flash az 300 másodperc. Na, ezt a Herádot ugye lerakták, az, hogy befejelt egyet miden. First turret megvan a WBG-nél, és esi ulti, jaj, de gyönyörű! Jaj, de nagyon szép volt. Hát, csak még az Oriánának nincs elég damja arra az Arira, de amúgy szép volt. Dupla ulti kijött.
Most a WBG-től 3 embernek nincsen ultia. Mindenki másnak az LNG-be van, csak hát nagyon nincs semmire, mert nincsen semmi objektív. Ugye másfél perc múlva lesz Baron, és 2 perc múlva lesz csak Sárkány. Jó. Pillanat itt fent visszaváltam itt a dolgokat. Hopp! Most lesz itt megagnár. Ez akár jó is lehet. A buli. Tehát a sárkányok amúgy mind a kettőt a Weibo Gaming vitte el. Kíváncsiak itt a harmadiknál mi lesz. Gnár az topot szépen bevitte. Teleportja nem lesz, tehát ez a másfél perc múlva neki itt kell lenni ezen a bot környéken. És azt nem tudom, hogy most hazament, hova fog jönni. De látom, ott fölfele indul inkább, mint lefele, mert ugye lent ott van az Orianna. LNG-nek imádom ezeket a deep wardjait, mindent is tudnak az ellenfélről, hogy merre vannak, hogy merre éppen nincsenek. Ez a fönti pink is ott szólóba azért elég jó. Na, topot bepussolt a Renekton barát. Neki sincsen TP-je. Ezek már ott nem lesz jó helyen fönt. Lehet az Oriannának kéne fölmennie, hogy majd le tud TP-zni, a Gnár meg a boton maradna. Hát ez itt elég ilyen adókapok. Itt van egy kis grafikonunk, pici fel, pici le. Attól függ az adott teamfightot melyik csapat nyerte, tehát ez itt még annyira nem egy nagy mérvadó a grafikon. 11-es lett Nocturne is. Orianna 13. Gnár meg 13-as már a 11-es Renekton ellen, az mondjuk kemény. 2 szint differencia. Így mindig ez az 1000 goldot majdnem tartja. Egy 700-as van ott miden is. 13-as a 11-es ellen. Brit itt mindjárt megagnár lesz. Közben van Sárkány, és hát a Gnárnak szerintem még ilyen fél perc, mire lesz TP-je. Scouts about to go back to base. We do have the hex gates to speed his passage back towards the river, but he might go Ari hazament, nem akar kiteleportálni, de lehet még nincs is neki. Nincs is neki, ő még ki hogy fusson. Érzik a teleporttal, a mini teleporttal ide kintre. Midet kell majd berefelni. Pörög, mint a ward, clearelések. Az a T1, az keményen bírja. Ugyanannyi a gold, mind a két csapat között. A sárkány, ez itt kérem szépen. Such a very solid front line for them to play off of, and they can just group on Dragon. Igen. No problem. Scout lebukott, hogy ott szólóban van hátul. Oké. Hoppá! Kijött az SU ulti izomból. Azt mondták, nem is foglalkoznak semmivel. A Realt, a supportot gyorsan lecsukták. Próbálna eljönni. Szegény. Hoppá, el tud jönni? El tud jönni. Vissza is tudnak ugrani. Jaj, ez a jó Jhin ulti. Az az Orianna, az biztos, hogy le lesz vadászva. Na, ez amúgy jó. Egy-egyes csere. Support a midesre, ez amúgy még sokkal jobb is. Gnárnak még van flash-e, de nem akarják forszolni. Hoppá! Aj, de szép ulti, nagyon jó volt. Tarzan tovább ment, a tier 1-et bevitték miden is. És a harmadik sárkány ugye közben megvolt nekik, mert azt elvitték. Közben Zika megérkezett teleporttal hátra, mennének lightra, de amúgy egész szépen oda is tudott menni. Pörgött a flash, nagyon jó volt ez a flash neki. És onnan ki tud jönni. És simán nem is tudja kijönni, túlélik. És mivel meghalt Tarzan, 40 másodpercig nincsen smite, 20 másodpercig nincsen Nocturne smite. Akarnak-e Baront?
Akarnak-e baront? Taunt az picit korán ment. Hát igen, Flash Knight, ez ilyen, mondanám, hogy neked való teamfight volt. Itt azért eléggé össze-vissza sztori volt. Különben Nocturne érkezik, ezt valószínűleg rá fognak menni szerintem. Valószínűleg rá fognak menni. Itt volt minden. Kicsi sárkány, kicsi teamfight, aztán visszavonulás, mögé teleportálás, aztán a másik csapatnak jöttek ki jobban a dolgok. And did not Bum. respect the Nocturne turning back around. The original pick, amazing here for blyyyy, and then blyyyy is able to use the Hex Gate to force Gala's flash. Nagyon szépen kijött amúgy Gala. Nagyon szépen kijött Gala, és nagyon szépen vissza is mentek a izére, Oriannára. Nagyon szép sidestep. Bam. Hát igen, Flash Knight-ot volt egy Ori ulti, ami mellé ment. Ez volt meg a jó teleport Zikától. És még amúgy Britet is megölte volna, nem tud kiflashelni. Mondjuk, pont átalakult volna. Mert tartogatta az ultit kövi meccsre. Hát ez túl szokás, nem? Mert nem szabad ultizni, nem kell. De a kövi meccsen ultizik. Na, akkor a srácok, eltett majdnem 1 óra streammel, igyatok egy kis vizet, mert nem hidratáltok, ahogy látom, hallom, értem. Tehát igyatok egy kicsit. Ilyet, mint látunk volna már, hogy pörög az SU ulti. Hoppá, ez a W rossz felé ment. Viszont most nem jött össze, Henget nem tudták levadászni, és viszont most. Hát nem is fejezem be a mondatot, mert Nocturne pont el tudták vinni. Viszont, hát igen, itt megérkezik a csapat. Gnának van ultia, talán majd most 4v2-be mennek tovább, most fog átalakulni. Henget akarja levadászni, amúgy menni fog, de hiába nem lesz, tök szépen kibekkeltek. Oké, ez 3v1-es csere, ez az LNG-nek jobb volt. Ezzel most már 4 kill-el azért szaladnak, meg egy kicsi goldal, hogyha jól láttam, de ezt most nem is... Aha. Hang imádja ezeket a siultikat. Hát tudom, hogy amúgy túlélt, és pont nem tudták levadászni, kemény volt. And then the rest of the fight ends up Tarzan trying to salvage it. Also, on the mini-map, you'll see Zika comes up first. The Renekton is able to rotate over first. Because of that Nocturne ultimate that you mentioned, when the lights were turned out, there was no de fáj neki. And so then you have to wait the whole duration of that Nocturne ultimate. Ezek a belassított fejek, ez szibátlan, ez nagyon jó. Közben Skarneren készen már a Hearths, meg a Tormér, az egy egész jó kombó. Megnézted, kb. 3-4 éve néztük erre versenyt, akkor jött ki a TFT-nek az a bugyuta zenéje. Nem tudom, hogy melyikre gondolsz, hogy milyen zene volt, de annak viszont örülök, hogy újra versenyt nézel egy kicsit. Tehát itt a világbajnokságnak itt már relatív mondanám, hogy a végénél vagyunk, mert ez már top 8, tehát itt egy fél hónapja már elindult a buli. A play-in az már lement, a Swiss Stage lement, ez itt már a top 8. Nem tudod belinkelni gombocka, mert nem vagy feliratkozó, és ha nem vagy feliratkozó, nem tudsz linkelni elméletek. De megpróbáltad, hát ha engedi a bot, de szerintem ki fogja törölni az üzeneted. De egy próbát megér. Scout jól áll, 1200-as gold diff van, szintben amúgy ugyanott tartják. Hát a gombócka. Sorry. 4 másodperc múlva sárkány. Azt mondják, jó, akkor ők az LNG-nek átadjuk a sárkányt, ők vigyék el, nekünk a szól nem kell, free-be vigyük el a baront. És free-be elviszik a baront, mert mire felfogják, hogy Mizu addigra azt már el is vitték, azt már belopni nem fogják tudni, ez nagyon szépen a Vivo Gaming free-be el tudta hozni, ott egyedül Chris fog meghalni, sőt, meg se hal, mert ki tud ugrándozni mindenhonnan, Tarzan át tud futni mindenen. És ennyi. Free baron. Free baron. Ez nem volt rossz.
And then they, as you say, they didn't even finish the dragon that they were on. Now they're going to rotate over to it, but with the Baron empowered recalls, look at the tempo available to WBG. They have both. És az úr, hogy még a sárkány se tudták elvinni, az LNG-sek, arra is még csak most mennek. Hát oké, hogy elhozták, de az picit lemaradnak így cserébe a T2-t, hogy be tudták vinni topon. Jó, 3000-es gold különbség már így egyből kialakult ezzel a baronnal, gyorsan is visszahozták a meccset, full legál a sztori 4 kill ellenére. Ó, gombózok közben, nagyon szépen köszi a harmadik hónapot, köszi a támogatást. Thank you, thank you. Nagyon kedves vagy. 3000 hónap. Szép. Szép, szép, szép. Bam! Látod, most egybe tudsz linkelni. Most már nem tiltja le a bot. Itt a zenéje. Alright, LNG, can they find an area to get any sort of pick? Because WBG's team fight is so structured and so tanky here. Tarzan on. Én ezt nem is vágtam, ezt a zenét, what? Én nem hallottam ezt a zenét. Én egyáltalán nem ismerős. Ez hogy lehet? Ez hogy lehet, hogy én erről kimaradtam? Ezt nem vágtam, ezt a muzsikát. Ez valahogy engem elkerült. Pedig a legelején, amikor a TFT kijött, akkor én is követtem, meg játszottam vele, de valahogy ez most nem volt ismerős. Na, egy perc van még a baromból, be tudták vinni a topos tier 2 után a botos tier 2-t is. Nem tudom, hogy most midre akarnak átvenni, vagy itt mennek tovább. Sok millió ugye nincsen nekik, következő éve az nagyon messzi van. Ez valószínűleg ennyi. Ops, szép dodge. Zika szólóba hang, ugyanúgy kiugrik, hopp. Esi ulti kijött, de hát semmi. Igen, az Esi ultin elég kicsi a CD, azt lehet spamelni. Fél perc van még a baromból, ezzel még ezt be lehet vinni, ezt a Heraldot. Gala. Gala, nem. Hang, le van bukva. Nocturne ulti. Igen, ott Britnek ki kellett flashelni, és nincsen nagy gnár. Ezt mondtam, hogy ez az egy kulcsa van az egésznek, ha nincsen nagy gnár, akkor ezt akár meg is lehet játszani, és hát megpróbálták megjátszani, de azt mondta Light, hogy nem. És ez azért durva, mert 50 másodpercük van, ezt konkrétan endelni tudják. 4 az 1-ér, és sőt, 4-0-ért, fake infóztam. Ez akár GG is lehet, szavasz Szotyika. Gala próbált defelni. Nekem itt nehogy Galára rámenjenek, aztán nem lesz idő finishelni, de simán elvitték. Hát ez itt ennyi volt, 20 másodperc van, nem tudnak visszajönni. 5-0-ás csere a WBG Gamingtől. A BO5-ös meccsnek az első meccsét megnyerte a WBG Gaming. Nagyon szép meccs volt, nagyon jól megjátszották, és ez egy megérdemelt győzelem volt. Nagyon szépen elvitték a 3 sárkányt, free-be elvitték a baront, és a baron buff legvégével még be tudták vinni a botot, aztán meg egy teamfight miatt ott volt egy kis halál. Csak az, hogy ez nem kicsi volt, mert 3-0 volt, aztán meg 4-0, 5-0 végére. És konkrétan, mivel ott annyi halott volt, 40 másodpercet kaptak, azért az már rengeteg. Dotában van az, hogy ilyenkor ugye vissza tudod venni magad, buybackelni, az egy jó sztori, azt lóba, ha behoznák, azért sok game így meg tudna változni. Na hát akkor az BO5-nek az első meccse meg is van 56 perc alatt, de abban ugye volt egy kis pauzis az elején, meg bevezető, bevonulás, stb. Tehát nem is tudom mennyi volt a meccs, fél óra? Körülbelül, tehát fél óra alatt lement ez a meccs, most egy 10 perces szünet, és akkor utána nyomjuk tovább. Jó. Valaki írta még az elején, hogy 3-0 lesz majd a LNG-nek. Hát az már nem lesz. Viszont azt mondta, hogy ha nem ez az opció, akkor Flash Knight azt hiszem azt írta, hogy akkor meg 3-2 lesz a WBG Gamingnek. Megnézzük, eddig 1-0 a WBG Gamingnek, eddig ez egy szép meccs volt. Elkezdtél Aldi kérdezni? Nagyon helyes, Szotyika. Nagyon helyes. PGS követem majd. Csak a mai napon tudom nézni a Worlds-öt. Péntek, szombat, vasárnap nem tudom közvetíteni, de félszemmel a háttérben nézni fogom majd az eredményeket, az tuti. A meccseket nem fogom tudni nézni veletek közösen, tehát akkor arra nem lesz stream. Sőt, konkrétan lehet a holnap délelőtti stream is elmarad, mert ott meg Jennynek lesz a szülinapja, tehát ott teljesen más lesz a progi. Tehát, hoppá, ez micsoda? Red Bull League.
Ez kemény. Hey ho! Szevasz, Vuki! Jackie Love, hogy szalad? Azt a micsoda fotók. Még egész jó. Szponzor videó. Ha bár még csak a Samira elmehet meg valószínűleg, szóval ne vicc, ez teljesen jó. Megjött hozzá kedved, és amúgy tetszik is. Hát ez a lényeg. Tetszik, akkor nyomni kell ezerre. Meg itt a Wordsnek a mercse? Words merch. Amúgy én miért is nem kaptam ilyen pólót? Milyen jól néz már ki. Úgy is menő. Na hát igen. Itt elfelejtettek küldeni a LOL partnernek, az egyedüli magyarországi co-streamernek. Na mindegy, ne is foglalkozzunk vele. Mondjuk egy dobozt kaptam, amit fel tudtam rakni a polcra, ami benne van, meg a luxot kiraktuk ide, a baronnak felraktuk oda. Nem tudom, mennyire látszódik. Míg riton kezdődhet a hétvége. Tényleg? Mi? De várj, mert csütörtök van. Holnap nincsen meló? A legjobb. Helyes. Kezdődhet a pihi. Nagyon zsír. Ó, az öreg G2-nak. Gamer Academy G2 Stay Tuned. Az kemény. Ez a jó Vuki. És mi a hétvégi progi? Na, 3 perces pihi, és pörög is tovább. Várjál, PGS követem a majd jövő héten kezdődik. Mire gondolsz? Most pontosan nem tudom. Mert a meccsek, azok ennyi lesz már csak, amit van. A PS... Várjál. PGS, te PUBG-ról beszélsz. Ezt nem PSG-t akartam mondani, de ők ugye már egyrészt kiestek, tehát őket nem lehet követni. De PGS mondtam még a PUBG verseny. Akkor semmi, akkor értek mindent. Azt, hát azt ugyanúgy félszemmel áttérve tudom majd követni, de azt nem tudom vaspartizni nektek. Küldtek e-mailt, hogy akarom, tudom vaspartizni, de nincs annyi időm, nem fog beleférni, tehát az kimarad. Tehát jövő héten nekem pont a D csoportos MSB meccseink vannak. Nekem az most az a top egy prió. Ilyen kis parti lesz itthon, halászlé főzés, nem szeretnek hamburger? Na, az jó, helyes. Megy át a család, aztán nagy kajágatások. Ja, semmi gombócka, én azt hittem, hogy elírtad, aztán fejben már más raktam össze. Mert csak akkor az a kérdés, hogy miért pont halászlét főztök, azt nem szereted? Vagy a halászlé a többieknek megy, te meg majd hamburgerezel? Jöhet róla a kép, nekem Buki, a halászlé az egyik kedvencem, bár ugye nem tudom, hogy ki hogy csinálja. Én ugye édesanyám halászlét szeretem a legjobban, de azért étteremben is elég finom halászleves szoktak lenni, de vannak olyan halászlek, ahol nagyon más fűszerezés, más ízesítés, meg hát nem mindegy, hogy milyen hal van benne, stb. Tehát azért vannak itt ilyen dolgok. Várjál, Din 25 000 kód, meg 500 skin, ott volt egy QR kód. 25 000 kódot osztanak ki, meg 500 skint, azt a QR kódot beszkenneltétek az előbb? Az elég. Csak hát nézegettem így a számokat, még 25 000. Az egy elég nagy szám volt ott. Aha, rájött mobil. És lehet nézni az eredményeket, mindent. Knockouts D1, tehát Berlinben voltunk, most Párizsban vagyunk, és ennek az egésznek a legvégén a döntő fog egy új helyszínre kerülni, ami pedig ugye Londonban lesz. Brutál nagy stadionok, brutál nagy arénák ezek. Kíváncsi vagyok, hogy Magyarországon mikor lesznek ilyen brutál nagy rendezvények. Volt egy kis hanglagunk. Azban megkérdezném itt a YouTube chatet, hogyha itt vagytok YouTube-on. Hát nem köszöngettetek, azóta nem írtatok, hogy YouTube-on milyen a stream, mert elméletileg megoldottam, hogy tökéletesen fusson ott is az 1440p stream, és hát egy dolgot felejtettem el, elindítani a recordot. Igen, itt szokni kell még, hogy instant a recordot elindítom a felvételt az OBS-ből, mert eddig úgy csináltam, hogy a 1080p-s streamet töltöm át YouTube-ra, és most elméletileg már ugye vennem kéne a recordot, de majd akkor erre jobban odafigyelek, mert itt megint ezt benéztem. Na mindegy, ne foglalkozunk vele. Tiszafürdőn van egy étterem, Fehér Amúr halászter, nagyon düsülik, onnan egy szakács apumnak megmutat, hogyan kell, és apud elvileg jobban csinálja már, mint a szakács. Azért elvileg, mert te nem eszed. Az amúgy elég pro. Apud bát az étteremben a szakács mellett, hogy kell csinálni, vagy kihívtátok egy ilyen coachingra? Miért ilyen sötétek ott a kaszterek? Szokjunk együtt.
Hát konkrétan minden egyes stream elején el kell majd indítanom azt a recordot, de most már utólag én nem indítom el. Jött. Nice, Szuki, adom. Az kemény. Külön kimegy hozzátok a szakács. Tetszik. Tetszik. Some of their decisions of when to fight weren't great, but the objective control was the big difference maker. Because this game got a little messy, but getting to a very early soul point makes it so hard to play out for LNG. Replay pörög itt az előző meccsből. Ezt a kamerát én most egy darabig gyorsan levenném, úgyis most mindjárt a pick meg a ban lesz, a vétó, de van egy kicsi maradék az ebédemből, azt még gyorsítom, még nincsen semmi, benyomom, és akkor utána meg itt a lobby képre át is váltom, de várj, itt valami nem akar működni, mert itt fentebb kellene, hogy legyen a kamerám, de nem ez kell, nekem csak ezt az egyet kéne fentebb venni. A lobbyba itt fent kéne, hogy legyek. De van, ezt berakom pontosan helyére. Most a kamerát leveszem, mindjárt jövök vissza, csak ezt a két falatot még benyomom. De amúgy közben itt vagyok, dumáltunk. Csak befejezem itt a zebédemet. Jó, egy szek. Oh, this is the story of the game. It's Weibo carrying Xiaohu. Oh! Yeah, you may have thought I was being a Xiaohu homer, but I was not. Yeah, that's, I gotta go front off on that one. Flash Knight, ezt a grafikát, ezt a csináltad? What he needed to do. His Gnar was super fed, and we actually requested some stats for Breathe on Gnar specifically, Jat, because the guy's insane. It's been such a power pick for Weibo every time he's been on Gnar, and this game was no different. So he's now 5-0 at the tournament, and on average he's up 18.4 kis 5-0 vele. Ez kemény, ez beteg. Gnar MVP, így kell gnározni. Yeah, and I think the most important thing that I really want to highlight for Breathe is that his Gnar timings are really, really good. And he even had one super early on when we talk about this lane swap that Weibo were able to set up. I think when he does end up TPing into the bot side to get that wallop off under the turret, that's huge. His Gnar timings have been good, his laning has been good. He did almost a third of his team's damage share in that last game, so he's also just doing a ton of damage, and he's a big part of how they can set up these fights. Yeah, you mentioned the lane swap, and Weibo really got ahead there. Emily, do you want to kind of break down what they did correctly? It started all with that early dive. Well, yeah, we're going to look at two cross-map plays here as we play out. This bot dive that I was just talking about, Breathe is going to come in and get that 3-man stun right here, and then you're also going to watch Chris, where he's going to be able to come around and get out. Even though he dies on the back side of it, the big thing for me is that, again, Breathe is able to come in. This lane swap had already set him up in a really good spot above Zuka's Renekton. I think one of the things that the lane swap did was really take Zuka out of the game early to the point where he was getting solo killed by Breathe on the top side. And then we see them being able to set up this kill right onto him here. Oh, every top laner knows this moment, right? Because he got TP'd back to top, then got chunked out by Light, and it's like, okay, surely I could walk back to lane. And Tarzan on this corner, right place in the right time. And I think the important part here is when you're playing Gnar into Renekton, the biggest time Renekton has threat is around levels 4 and 5. But when the Gnar is level 5, when Renekton is level 2, that threat completely goes away. So then he can just take over the game. And it was interesting to see because there were a couple of things I think went wrong for Weibo in those mid-game skirmishes where LNG came on ahead. Their Gnar wasn't there, but you could already see how strong the Renekton was at that point in time in the game. Oké, jönnek is már befele, pont a vétóra végzek is a kajával. Nektek mi volt az ebéd? Meséltek. That'll be the very first time here at Worlds that they're on the blue side. And it's very warranted because I do think that even as someone, you know, I think Weibo is going to end up winning this series. That first draft, Tarzan got probably the best jungler in the tournament. Breathe got to play his Gnar again. I don't think either of those two things are going to be true in the next draft. Xiaohu got to play. Oh, yeah, he did. He got to play Orianna. And the other curious thing on the side of LNG, you know, now that we kind of have a better understanding of the meta on that red side, you do have to ban both the Aurora and the Yone and remove them. I also think it was kind of curious to me because blyy was up. And that would have partnered really well with the Ahri, right? And then maybe we could have seen a little bit more early action from LNG specifically. So I am absolutely curious to see what they bring out on the blue side because we haven't seen them there yet. And I also don't want people to misconstrue LNG having their first blue side game.
it's the first time they've been able to choose their side. Yes. Yeah. And they prefer blue. Yeah. Because, as Emily just pointed out, the Aurora and Yone are likely required bans. My surprise meta breaker of the quarterfinals, I thought was going to be Silas. So did Weibo. They just blue side banned it against LNG. So that's the type of stuff that will be open to LNG this time if Weibo actually decides to ban Aurora Yone, because they will be losing so many valuable ban slots. Another thing, we talked about it at the top of the day as well, but this is the first game that LNG played in a long time. And I, unfortunately for you, got to cast my mind back to the KT versus JDG series last year. Why are you doing this? Well, because that's a similar thing that happened. I think as the series progressed, we really saw JDG get back to the form that was expected of them coming in. And after game one, I don't feel confident enough to say that the same thing won't happen with LNG, because even this game, again, was quite close. I think Scout in particular had a great performance on that Ari. If only he had a vibe with him to go dive instead of that Nocturne. Yeah, and I think you saw what we set up in the beginning, right? How well these two teams know each other. Weibo playing the map bidder, choosing some rough fights where LNG could get ahead due to their talent. We'll see what they do in game 2. Yeah, I mean, LNG's warmed up now, guys. It's going to be completely different. Let's head over to our casters. Welcome back to World's 2024 quarterfinals, where Weibo are one game ahead of LNG. I'm still Medic, that's still Kobe, that's still Vedi over there. Now, we have been informed Vedi, Kobe, Medic, that some people were confused by a pronunciation of Zucker's name. Now, we listened to the LPL English broadcast, and it was pronounced Zucker on the LPL English broadcast, but we have seen some people saying that in Chinese, it's actually pronounced more with an I, Zika. So I think for clarity's sake, we're going to go with Zika for this game, and we'll continue with that for the rest of the series. This Champions League is powered by Open and HyperX, and we are right into game 2. Ezt úgy tudom megtenni, hogy... Alright, Kalista banned out again for the bot lane Prio, and again the Rumble's still here. Let's see if there is a big shift after the opener for game Töltött káposztát evett Bálint is, meg Vuki is. Milyen érdekes. Bolonyai tigrisrák tésztával. Jó étvágyat, aki most kajál. Kínyozacskos tészta. Teljesen jó. Teljesen jó. Na. You've got to remember that on red side, typically, it is Aurora plus Yone. Now Weibo, the fact that they have an insta-lock though suggests that they're contemplating Kalista Skarner. Nézzük az utolsóban. Ki lesz, mi lesz. Yes, they do. Nico, gonna remain on the ban LNG-nek ez volt az első meccs, amit elbuktak amúgy. Elég veretlenek voltak itt a világbajnokságon. Azt mondták, hogy Renekton. És akkor Weibo Gaming utolsó banja következik. Jón. Akarják azt a Jónt bannolni? Nem, Zixet bannolnak inkább. Azt az Zixet nagyon nem akarják maguk ellen. Minden második banjuknál Zixet bannolnak. 50%-ban Zixet mindig bannol a Weibo Gaming. Kemény. És mivel Zix lett bannolva, így ott van a Jón. Freebe. Scout fogja elvinni midre. Egyszer játszott már vele. Akkor ugye meg is nézzük, hogy amúgy nyerte. Egyszer játszott vele, és amúgy pont ő nyert vele. Tehát ő azzal jó volt. És akkor igen, általában amikor van Jón, akkor abban a meccsben szokott lenni egy Auróránk is. Durva, 11 win 6 lose, ez egész jó win rate. Light elhozza az est. Vejvej azt mondja, oké, kedvenc karakterem Seju instant hozzuk is elfele. És Zika topon fog jaxezni. Őt mi nem láttuk. Ezt még nem láttuk játszani a Jax-szel. Kíváncsi vagyok, hogy fogja nyomni. Viszont Britnek... most mondják, hogy szeretják a Szantét, stb. A Virtual még nem játszott a Szantéval, az LPL regionális során kétszer játszott a 8 meccsből. És 57 meccset játszottak az LPL Summerbe. Ott viszont 11-szer nyomattak a Szantét, és hát 45-ös win rate-je volt, ami azért annyira nem bika, de hát ha itt ami jobb statokat tud majd kihozni vele. Szokásos Weibo Gaming ugye kirakja a Kajszát, és hát akkor végére ott még egy Kalistát, vagy egy V-t tudok elképzelni. De V-t amúgy már nem kell bannolniuk, mert jungler van.
Hát ott a Kalista van még náluk bent a bannok között. Ugye szokásos LNG a Braumot kirakja, ne legyen Esi Braum kombó. És hogy oda... hát... Nem tudom, akarnak-e 2 AD carryt bannolni, egy Kalistára rámennek. Mondjuk Gala inkább ginezni szokott, akkor inkább azt bannolják, de nem inkább Rakant bannolnak. Egész sokat bannolgatják a Rakant. Na nézzük, utolsóban mi lesz? Supportot már bannoltak. És nem AD carryt bannolnak, hanem egy másik supportot. Az LNG az a durva, hogy eddig 100%-osan bannolták Aurórát. Ez az első meccs, hogy nem bannolnak Aurórát. Instant ki is hozták. Mennyire szíthatják ezt a sztorit most. Egyszer nem bannolunk Aurórát, instant kihozzák. Hát ezen lúzolnak, akkor tényleg ott azért rommá égnek rajta. Hopp! Amumu, win, 2 lose. Megnézzük, hogy mi lesz vele, de amúgy igen, Brit egy ulti. Amumu. Esi. Az eddig jó. Kis karikába bezárva mindenki. Oké. Most már csak az a kérdés, hogy milyen supportokat hoznak. Hát Rell az biztos, hogy ki lesz hozva, mert bannolva nincsen. Raken az Cripsnek az egyik kedvence, de saját maguk bannolták. Ő hozhat egy Leonát, igen. Leona, Rell. Akár. Poppy bannol van, azt ugye nem tudja hozni Crips. Renáta, Lux, Alistar, Braum, de Braum bannol van. Renáta lett ebből. Oké. Meg is van az 5 vétünk. Ezt mindjárt le fog lokkolni, le is lokkolt. Jó. Mindjárt kezdődik a meccs, addig gyors kiszaladok, kiviszem a kaját, egy szek és jövök vissza, aztán megyünk itt a meccsre egyből. Does make a lot of sense, and Renata, again, that ultimate just goes with the theme of the Aurora and with the Amumu here. Very excited here for game number 2. Game number 1 seemed like both teams were very antsy here, and the planning from Weibo definitely had paid off. Weibo Gaming once again going for a team fight composition with a bit of disengage thanks to the Renata, but a similar approach to what we saw in game 1. LNG once again looking to try and play through those side lanes. Last game it was more about finding those picks, those opportunities. This time around really looking to try and use split push pressure, isolated 1v1s, the early skirmishes to be able to gain advantages and then create those collapse with potential numbers. LNG, I think, are the more macro focused team in contrast to Weibo. But we'll see if they can execute it this time round, because in those final fights, that Baron call caught them completely off guard in game 1, and really that was the nail in the coffin to allow Weibo to secure it. Yeah, Weibo got the advantage in the lane swaps, got the advantage in controlling objectives as well. And I will also say, since Xiaohu did play this matchup versus DK, he's obviously very, very comfortable with it, and Weibo are very comfortable as a team giving over the Yone a second time here in trade for this Aurora that they have already shown to be so successful. As we get on to the Rift in Game 2, the score now 9-8 in Weibo's favor across the course of the year. We'll see if LNG can even out that score once again. Scout on Yone. Not much more really needs to be said. 7-1-7 last time he played it here at Worlds against BLG, no less. And for those that don't remember that game, his Yone found some incredible engages. Within that game, I think he found 2 multi-man ultis that really set up jó lassan töltött be a game. Direkt hallgatóztam, hogy mikor tölt be, de nagyon nem akar betölteni, még visszafordultam, egy kis csokit bedobtam. Na, második meccs, ugye a B5-ös meccsünkbe, 1-0 Weibo Gamingnek. We're looking to get a bit of information. Now, you would expect LNG to look for the lane swap, because this igen, pont a lane swapot akarom mondani én is, hogy lesz a lane swap vagy sem. It looks like that swap will come through. A Cripsnél heal van,
Hangnél Ignite, amit én nem is láttok, mert ezt a kamerát, ezt hogy hackeljem minden és alkalommal, és picit átállítottam a dolgokat, és egy picit most másképp működnek, de majd ezeket gyorsan befixálom. Oké, itt meg is vagyunk, itt jó helyen van a kamera. Hoppá! Ez egy elég jó kezdés. Instant ki is jön a Ignite. Hoppá! Hoppá! Hát az ki kell flasheljen. Egy HP-val Scout túlélte. Krisznek ugye híja volt, hogyha ott Ignite-ja van, Scoutot meg is tudták volna ölni. Jó barátnak meg ugye nem Ignite-ja van, hanem teleportja, így nem akartak flashburn-ölni a semmire. Elég volt, hogy Scout kinyomta, szép. Egy egész jó kezdés ez. Nice stuff, and you see the transition from Tarzan. He'll be slightly slower, but it shouldn't affect the outcome here. Honestly, if you're looking to at the experience level for the supports, Hung only got a tiny sliver of experience through mid lane. So if they opt to go for that defense, then it is going to be a little bit risky for them. But you see WBG also recalling and jungle coming out to try and defend as well. Looks like nézzük ezt a botos történetet. Az a baj, Leona csak egyes. Semmi XP-je nincsen, ő nem nagyon lesz kettes. Aha, szokásos 4v3, ez ugyanez volt az előbb is. Viszont most nem lesz semmi. Ultimately, I think a good swap for LNG. They're able to funnel a lot of farm onto Zika, and Hung not really punished for the fact that he's on level 1 because Chris also losing a lot of experience. Ez egy elég érdekes történet volt. That handshake to set up any CC for the team. Breathe meanwhile going to go catch top, and ultimately a pretty stock standard. Szegény Brittopon 2 farmja van eddig. Midden is picit le van maradva Scout. Because Tarzan now theoretically doesn't have anywhere except for his blue buff to go farm. He just goes back and get his level 3, but now he wants to make a play. Krisznek jól kiszedték a flashét, Zikának még bent van. Neki is ki kellett flashelnie. BLYY jókor érkezett meg. Hoppá, First Blood megvan Sejunál. A Real meg lesz, mert Renáta meg lesz. Nincsen ugrása. És Eshi 1v3-ban nem tud tovább menni. Nice, 2-0. There's no camps left there for Tarzan. The level 3 Amumu, an easy target. WBG slides in on the Sejuani, and LNG have taken Eshi ellépte. Ki kell flashelnie. Szép. Szépen kiszedték, meg szépen el is nyomta a flash. I mean, we think about what WBG tried to do there. The flash commit from Chris. You talked about it in the previous game, Kobe. He's a player that has high highs and low lows. Egész jó gold itt van a 4. percben. Kemény. Great collapse from WBG. The Sejuani passive getting a lot of value when paired up alongside the Leona and the Jax. And LNG walk away with 2 kills and a 1.2k gold lead. And let's see what Tarzan wants to do with the extra vision that they had on WBG. Pedig itt Zikát elflasheltették. Nagyon jókor jött. When we get back to live though, here's another look at how it started. BLYY jött. Jó damot kapott az Amumu. Miért kapott az annyit? Zika szépen visszaugrott, amikor vissza kellett. Szép. You're talking about junglers. We see Tarzan pathing back towards his top side. As they have respawned now, at the very least, he will have those camps available. Yeah, so it looks like he dropped off that ward right there that you see by blue buff during the timing that he had. And then went back for second spawn of the Krugs and is just going to continue to reverse clear there. Bam. Aj, annyira rossz nézni, amikor tudod, hogy nem játszhatsz, csak nézned lehet. Mindig, amikor nézem, annyira megjön a kedvem játszani, csak aztán rájövök, hogy amúgy most nem tudok lalazni, mert nézni kell, meg amúgy, ha van időm, akkor általában pörög. C2, most leginkább. De majd, ha minden véget ér, akkor majd, hát ha Arkin 2 is ki fog jönni, azt hiszem novemberre, egy a megjelenése, az is jó lesz, majd azt is nézzük, ez biztos megint meghozza a kedvünket.
Ez jó lesz. Ezt várjátok már, ne fogjátok nézni? Közben a Void Grabot szépen Szezsú viszi el, mind a hármat gond nélkül Leonával. De kíváncsi vagyok a statisztikára. Itt ugye a másik monitoron megnézem, pedig nem más, mint az, hogy a blyyy-nak hány százalékban van nyerése a világbajnokságon. 61,8%-ban nyer a blyy. Amikor azt mondod, hogy oké, a blyy a tiéd, 61% az esély, hogy azt a meccset akkor meg is nyered. Kemény. LNG is now in a better position to push out this bot wave, get control over mids. Zika now hitting level 6. I expect his TP to be available should a dragon start off as well. So LNG making those smart map movements here, ready for the first dragon contest. Usually when you see a team get those first 3 grubs, they are giving up the dragon. It's a net neutral play. You're trading neutral for neutral. But here, because they get that push early, because they were able to stop light on the reset, LNG can set up in the river first. Hát igen, itt érdekes volt, mert a Void Grabokat elvitték, de a Sari az ott maradt, így free-be LNG viheti azt is. Gond nélkül viszik az objektíveket. Ez az LNG-nek valószínűleg egy eléggé jó történet lesz. WBG is so close to level 6, will get level 6 off of the dragon. Sejuani with ult advantage and flash advantage. Way too much power. Mindent el tudtak vinni. Ajaj, van ultia. Van ultia. Oké, ki is jött ez a multi. Jaj, a világ végére, hogy elvitte. Szép. Hát nagy szerencsé volt, hogy Aurora pont otthon volt. Ez nagyon jó volt. Nagyon jó volt. Gyönyörű. Jó, ez a Jax amúgy ez ígéretesen néz ki, mint amiket eddig itt láttunk a Worlds-on. Azért voltak, akik tényleg eléggé jól álltak és kemény volt, de ez nem az volt, és közben meg kipörgött a heal Crispsből, hogy minél gyorsabban el tudjanak menni, de a heal is kimegy, Cleanse is kimegy, Dodge is kimegy, milyen sidesteppek vannak itt, atyavilág! És akkor a flash-t el se kellett nyomni, nem mintha lent volna esének flash-e, de úgy, ez nagyon szép. Nagyon szép sidestep volt. Ez jó volt, szép menekülés. Hát kijött a Szezsú ulti. Leona még 5-ös, hogyha ő 6-os lett volna, akkor itt meg lehetett volna ez az egész. Az esének is ki kellett flashelni. Supportunkban még majdnem egy egész izét. Nem értem, hogy kidobol a bal fülembe, de rájöttem, hogy itt a közvetítésbe dobolnak valaki. És azt halljuk, mert kasszereknek a mikrofonjába bealatszódik. Kemény. Nem értem, hogy mi ez a hang, és néztem, hogy hol hallom, de nem láttam, csak hallottam a kasszerek mikrofonjába visszafele. LNG again making the proactive map movements. They've been rotating this bot lane, jó. Ready for the upcoming objective, and look, 45 seconds on the grabs. Itt a plétek még annyira nincsenek megtépve, ahogy látom minden se, és hát valószínű topon se. Egy darab van topon elvíve, jól látom, hogy most érkezik oda. Gala, hát mondjuk a botlane is itt van a másik oldalról, tehát így nagyon nem tudják majd. Nem baj, hogy Ezrealnek az a különlegesség, hogy ő bármikor tud szóló bot maradni, mert végtelen range-e a Q-ján, hátulról farma, bármilyen elvel elugrik, ott a flash-e is, eléggé stabil a sztori. A wave clear-és nagyon egyszerű ugye az ultiával, és még pókolni is tud, tehát egy elég jó kis karakter, csak hát elég sok item kell hozzá, hogy megérkezzen. Igen, ott vannak a második Void Grabok, egyből viszi is az LNG gond nélkül. A Weibo Gaming most picit le van maradva egy lépéssel amúgy. Ezen a meccsen. Nyilván nyerték az előzőt, most valami nem kóserott. Hát ez ennyi. Ez 6-0-ás Void Grab. Gond nélkül el tudták azt vinni.
Hopp! Esi ulti ott meg is van egyszer. Gala kiugrott az elbetűvel. Hopp, Tarzan Flash Q nem talált be. Pedig jó lett volna. Sokat várt, és meg se lett. Unlucky, ezt úgy hívják. Ezt úgy hívják, hogy unlucky. Jó. I don't think they were expecting the movie that they were watching to turn into a tragedy. The loss of Flash from Tarzan is definitely going to hurt. You've been talking so much, Kobe, about how Tarzannak, hogy nincs flash-e, meg 0-2-ben van, az nem egy jó kombó neki. Look at them at the bottom of your screen. A 1K gold lead for Zika. 1000 gold diff van topon, azért az rengeteg. 2-0-ban van a Jax, 500 van az erdőbe. Kemény. 1500-os gold különbség, 6-0-ás Voidgrab, 1-0-ás sari objektív. Ezt az LNG így folytatja, akkor ezt a meccset szerintem gond nélkül meg tudja nyerni. Jelenleg eddig, amit látunk, az nagyon baba. Scout alatt mi történt ott? HP-t nem vitt le, a farmot mondjuk elvitte, de sokat nem tudott fevezni. Jön vissza TP midre. Ennyi wardja van amúgy a WBG Gamingnek, hogyha megnézitek ott a Herát környékét, ami másodperc múlva lesz. Viszont 20 másodpercben van izénk, sárkányunk. Zikának meg nem van teleportja, nem tud menni, de hát itt nem is kell neki teleportálni, de gond nélkül beviszi ezt a topos turetet, hogy csak na. Hoppá! Breed. Megpróbálta azt, hogy neki megy, hát a torony hamarabb lelövi a mobokat, az nem jött össze. Zika azt mondta, hogy oké, akkor gond nélkül kijövök. A pingét igaz elhasználta, de hát nem baj, mert még flash-e van. Tia Martin, hali. Free sárkány. Minden free objektívet megkapnak. Hoppá, Leonára, vagy Leon nincsen kiflashet, Múra, Tarzan kiflash, nem flash ki ultizik, csak beszélni se tudok már. Oké, nagyon szép, Renáta. Atyavilág. Atyavilág, mi történik itt? Comeback is real. Sárkányt el tudta vinni Tarzan. Szép. 1-1-1-es sarik állása. 1-1-es csere. Hát mondjuk itt Tarzannak itt véget fog érni a dal. Ennyi. Kevés, de megpróbáltak. Jó, hát 2-1-es csere volt végül is, az nem annyira vész. Hát az mindenki jött Tarzanra, és hát nem nagyon halt meg. A Renáta ultival újra tudott ott éledni. Jó volt. Hopp. Hogy beugrott. Az a durva, hogy most oké, a V-ba egy picit azért nyomatta a dolgokat, de Goldban azért mindig le vannak nagyon durán maradva. Nézzétek meg, ez 2000... Mire működik a bővítményünk? Működik, kiválasztjuk, de... Itt nincsen középen, de tényleg 15. percre egy 3000-es gold különbség van az LNG javára. Igaz, most a Staniknál a WBG Gamingnek volt egy jó teamfightja. I mean, the Leandry's priority is very common. We see a lot of moves, but it does leave you in a window where you are very squishy, very vulnerable, as you've highlighted, right? So, LNG, they may choose in the upcoming fights to prioritize him, but 2000 gold topon, annál a Jaxnél. 2000 gold. 15. percben ekkora különbség van, az nagyon fog fájni. Kassante nem tudja, hogy megállítani ezt a splitet a Jax-től. Ő most, ahogy látom, itt boton a tier 1-nek neki is fog menni. TP kijön. It's going to be very difficult to deal with Zika TPing down towards the bottom side to try and catch this wave. Still a 3,000 gold lead for LNG, and although their plans of world domination in terms of taking that Dragon Soul have been delayed by 5 minutes at least, it is a mountain soul for them.
if they can get it. And we'll see if they can in the next 2.5 minutes. Szép. Kis damage. Aki egy kicsit nem becsüli. Nyomunk egy F5-öt, mert nem működik a bővítény pillanat. Na most. 3000 golddal vezet az LNG, és elég sokat sebez ez az Ezreal, maradjunk annyiba. Kemény. És relatív, még csak egy iteme van. Egy iteme van, megvan a Trinity Force, megvan a cipőmvel, ugye picit kisebb a cooldown rajta, de ezen kívül még a kis manás item, az még kis nincsen stackelve, meg ugye meg sincs vásárolva a többi része, de ugye valószínűleg lesz a következő. 2000 gold fölött van már a Jax a Kassant ellen. Playtek azok ugye, mert 14 percben lejártak, azok már itt nincsenek boton. A tornyokat azért könnyebben be tudják vinni, ha úgy van. 14 percig nehéz csak bevinni, viszont nagyon szép Szedgy ultja, viszont Light gyönyörű szépen instant leszette. Ez kemény volt. Nagyon szép reflexe volt Lightnak, ez tetszett, hogy instant kellett cleansizni, közben egy Ezreal ulti mellé, de egész jó irányba akarta elnyomni. Másodperc múlva lesz csak sárkány, az még azért elég odébb van, viszont Heraldot már ugye Szedgy elvitte. Ahogy látom, itt midre le is rakja, és ezt be is fogja fejelni. Egy mides turret megvan. Nézzük, mennek-e tovább valahova vele, vagy sem, de valószínűleg nem fognak közben elmúzni. Azt mondja, hogy jó van, én nagyon speedelt állat vagyok. Vissza tudod még ugrani 3v1-be. Xiao barátot levadász, tehát Xiao az... Ez nem az ő napja, eddig maradjunk annyiba. Hiba hátán. Neki ott nagyon kicsi kellett volna menni, csak elbújik hátrébb. Amit kellett, hogy az ultiát ott lerakta, az bőven elég volt. Gyerünk. I'm gonna be honest, I think that's pretty beneficial for Weibo. They'd already lost the mid lane tower. Light didn't burn flash, Xiaohu didn't burn flash, Zika did burn flash. In the end, he's just giving them a bounty for a kill, which is more gold in Light's pocket. He's looking to catch Xiaohu here and like assassinate him before anyone can respond. But as soon as he burns the flash, to me it's a net negative play. Jó. Az Zika-ből kihozta a lehető legtöbbet, amit kellett. Na! Kérlek szépen titeket! Ismét egy sárkányharc, viszont ide már megérkezik mindenki. Jaxnek kellene még teleport, ő még nem nyomja, valamiért ott tolja, viszont az Esi elkezdte az ultit, Gala instant le. Cleansezte és ki is ugrott. Sarit most átvette a Weibo Gaming. Kijön teljesen Scout is, kiugrik, azt mondják, hogy jól van. Ezt elengedik, nem akarják erőltetni. Úgy látszik, az előző teamfight egy picit elvette a kedvüket, de az a durva, hogy Jax viszi free-be a farmot. Szedgy ulti kijön Lightra, jó az Ezreal ulti is, Tarzan is nagyon szépen Amumu ultit benyomott. Aurórával el tudják kapni, Leonát be volt oda ragadva. Mennek tovább 4v3. Úristen, micsoda damja van annak a Lightnak, micsoda lassítása van, nem lehet elől elmenekülni. Szedgyút leszették, és 20 másodperc múlva lesz amúgy Baron, és itt egy 5v3 van, viszont nincs smite-ja. Akkor ebből még biztos, hogy nem lesz itt Baron. Szépen lassan jönnek vissza, épp akartam mondani ezt a 3000 goldot, most már azért elindult azon a lejtőn, hogy már kevesebb legyen. Baron megérkezik 20. perc. Jobb oldalt lehet látni, milyen szép kis bejövetele van. Van. Forced LNG away and then converted into a team fight. The TP response into top lane. Hát igen, az a Wombo kombót jó volt, de Tarzan többet sebzett, mert aztán oda be volt ragadva. Igen, az Esi lassítás az jó volt. Esivel tényleg, ha tudott tartani egy range-ot, azért nagyon gonosz dolgokat tud csinálni. Szegény WBG nem tudott onnan már elmenekülni. Bármennyi is próbálkozott volna. Szép. Because Weibo are demonstrating to LNG, we have the team fight power, you have to respect it. Props to Xiaohu for using his own body as bait there, then jumps over, then jumps back, uses the flash, pulls in the Leona. Az a durva, hogy LNG-nek van vezetése.
még egy teamfightig, de hogyha azt a teamfightot elbuknák, azért lehet látni, hogy mekkorát esett be. Következő teamfightnál azért lehet, hogy megfordulnak a kör, viszont ezt az ligát én nem akarom elérni, nézd meg, 2200 gold különbség van. Az rengeteg! És mindig 3000-re tudják tartani, miközben az utolsó teamfightot bukta az LNG. Bam! Ide egyes turret. Ott is van. Scoutnál. 400 golddal így meg is szaladt egy picit. Kicsitemnek megfelelő. Baron levardozva. Nem nagyon mernek oda kimenni, leütni. Pedig azért illene leütni azt a wardot. Hopp, az az ulti. Jó volt arra, hogy Vision-t kapjon, most azért tudnak menni a pinket leütni. Zika van egyedül Brit ellen, de tehát eléggé pörögnek itt Baron környékére. Aurora hazamegy, nem megy haza, ott botot tolta. I think importantly, Breathe is on his way there as well. Already has the Iceborne Gauntlet going up towards that Thornmare. He's 2k in the hole, but in terms of items, we'll be at parity pretty soon with this Jax. Jó, mi van még itt nekem? Fönti monitoron kell, nem ez. Hanem ez, igen. Ez összevatt ki? Ruler mikor játszik? A kérdés jó. Választ meg mindjárt megmondom neked. Of Weibo definitely will get some value there. But it delays him on 1.3k gold. Right now he is already 600 gold ahead. Basically 600 gold behind if he doesn't get use out of that QSS in the middle of a fight. Weibo setting up towards the top side. They have the vision control around the Baron right now. Next Drake up in a minute's time would be sole point for Weibo if they can secure it. And if they can keep those Mountain Drakes out of LNG's hands as well, it makes their team fight so much easier. Hát nem lehet kikeresni amúgy, Tiki, a vicces kérdésed. Mert ő nem játszik. Ő nincs itt, kis barátom, nem jutott ki. De ha nem a Worldson játszik, hanem máshol, ott biztos játszik, mert azért ott még pörögnek szerintem a ligák ahhoz képest, hogy megy a Worlds. De most hirtelen nem tudom, amikor fog a következő meccset játszani. Hát ő idén nem is játszott már. Igen, idén nem is játszott a GD Gamingből. Idén nem is volt hivatalos meccse. 23.7. hó 27-én játszott utoljára. Yep. És kínai kis barát. Most minden infó gyorsan meg akartam nézni róla. De viszont a szerződés az 2025-ig tart. 2025 11-18. Tehát ez eléggé kemény szerződés kötöttek vele. Viszont hoppá, a Tarzan barát be van ragadva. Jaj, egy HP-val él, de aztán végül le tudták vadászni. Oké. Látszik az LNG az most megindult. Crypt is el tudják vinni, ez eddig egy jó egy 3-as csere, és Britet is levadásszák. 1v4. Kész. Meg is vagyunk. Meg is vagyunk. Csak nem 1v4 lett, hanem 2-4-ért. Hát nem tudom, hogy 3-an rá akarnak-e menni arra a Baronra. Ez ami kemény volt, ez a Kassenta ott eltüntette Gala barátot. Hát ha Baronra nem is mennek, a sárkát, az free-be elviszi. Nem akkor látnak a ligák, amikor a Worlds van? Akkor lehet, hogy igen, pont véget ért minden. A Worlds ugye a legvége, és akkor ahogy a Worlds véget ér, utána fog kezdődni minden más. Lehet, hogy idén nem is lesz semmi, csak jövőre. De igen, itt azért túl lesz 25, ja, ez kemény. Mibo Gaming megkezdte a fightot. Jó volt, mert ott ugye elkapták a Leónát, csak hát aztán ugye a többieket már nem tudták. Tehát ugye annyira nekik nem érte meg. Viszont itt nézzétek, Gala, hogy eltűnt. Bom! Jó kis 600 a Shadow Brit azért kapott. Kemény. Ja, nem tudom megnézni, hogy a következő meccsük mikor lesz. Bármennyire is keresem. GD Gaming. Előzményeket látok csak, de a következő meccset ezt nem mutatja itt semmi nekem. Neked akkor ő a kedvenced, Tiki? Ruler? Nekik szurkoltál?
He says we have numbers advantage, we have the damage, we're gonna win. He knew the limitations of his champion, and sure, he did get Casante'd, as many have before him. But aside from that, he had a near flawless team fight. Incredible stuff from him. Aside from getting an Iceborne in the face. Yeah. For the moment, though, LNG get a bit more control over the game. It's 2 Drakes apiece, but now a 4,000 gold lead for the number 3 seed from the LPL. Scout, he's not been quiet this game, but hasn't been as explosive as Zika, who has those 4 kills on the Jax. We'll see how effective he can be in the next battle, because this Yone still is he's come online. You know, he has the stride breaker and the blade of the Ruin King. This is where he really shines as the champion. And when you have the side lane threat that LNG do, the expectation is that Scout will be one of the key pressure points for this team. Certainly will. Azt mennyi ward van, te jó is a baron környékén. Ez a 2-2-es sarikállása 4000-es goldot az LNG tudja tartani. Szépen lassan, amúgy van egy kicsi adó-kapok itt a két csapat között, de azt a Jax-et azért kíváncsi vagyok, hogy fogják megállítani. Főleg, hogy elkezd valami kicsit tankosabb itemeket venni még itt a játék közepe fele. Addig érje akkor guma. A decent chunk of Zika's gold lead is invested in his Seeker's arm guard for the use in a team fight. So on the side lane, Zika azért kemény lesz. 16-os, boton splitter, teleportja van. Tud majd menni valószínűleg baronról, hogyha esetleg baronozni akarnak, de Szotyi is még hazamegy. Valószínűleg ott valamit meg tud venni, gondolom, meg vesz egy pár pinket. Igen, egy kicsi HP-s Giant Beltet vett meg 2 pinket. Azzal szépen lassan jön is vissza. Igen, itt jó sok ward van, azokat kell majd itt leütögetnie Hengnek, de valószínűleg nincsen neki pirosa. Ha megnézitek a supportokat itt ugye alul, 84 vision score van Leonán, és 120 vision score van Renátán. Azért az kemény. Ez egy elég kemény 40 darab ward különbség. Nem rossz. De a WBG Gamingnek mindenhol sokkal jobb a izéje. A vision score-ja, még a minden is, erdőben is, minden a legdurvább a különbség. 30 vision score van ott is. Durva. Ahhoz képest jelenleg még nem úgy állnak, mint akik majd innen jól tudnák intézni a dolgokat. Valamiért ez a meccs, a számok azt mondják, hogy az LNG jobban csinálja a dolgokat. Mind a két csapat csak farmolgat, kellenek a harmadik itemek, negyedik itemek már. Van, ahol szépen a 3 item az ugye már megvan, mind az Adikereknél, mind a miden is. Adikerik most nagyot mennek. Viszont Tier 2 még nagyon nincsen bevíve az LNG-től a Vivo Gaming részre. Tehát még ha egy jó baron fightot el is vinnének, nem tudnának még itt finishelni. De az érdekes, hogy a Vivo Gamingnek meg még egy darab topos tier 1-je van még csak. Megjött a kedvem lolozni Marti, minden egyes alkalommal megjön a kedvem lolozni, mikor loat nézek. Nem vagy ezzel egyedül. Második monitorra kirakod de második monitorra kirakod a izét, Wörcöt, hallgatod a háttérbe, aztán a másikon meg izé nyomatod a nagy rendeket, aztán nyeritek itt a meccseket ezerrel. But notice how Scout was zoning Xiaohu away from that wave as well, really suffocating them slowly but surely of those farm, of that golden experience. 300-as farmja van a Zikának, 30. percben, teljesen jó. Mondjuk Galának 3-23, azt is láttam. Ez egy elég kemény sztori. Pre-beállíték a sárkányt, ez itt a 3-2-es sarikálása. Vejve eléggé stabilan nyomja ezzel a izé Sejuanival. Summoner spellek nagyjából visszatöltött mindenkinek van flash-e.
Mindenkinek van majdnem másodlagos summoner spellje is, de konkrétan mindenkinek van. Semmi nincsen CD-n, mindenkinek van ultia, mindenkinek van minden. Jó, ez real ulti volt, kettőt is talált vele. Plusz 800 damage a zsebbe. És akkor Hengnek kell itt most leütögetni a bardokat. The really big game-breaking team fight that now is going to be for us, because now we're going to be really pulled across the map with the Baron for the soul trade. Azt mondja, ott hagyja neki, az nem kell, nem ír annyit, hogy oda menjen. Is such a massive benefit when you're facing so much extra damage and AoE on the opponent team. We're also getting close to a point that 4 perc múlva lesz ugye az utolsó tollsárkányunk, hogyha az LNG elviszi, Baron meg már ugye van, de még nem nagyon tudják, hogy mit kezdjenek vele. No truly committed AP threat means that Randuin's gains a lot of value, and the armor stacking is beginning to come through from Weibo. You can even see a cloth armor picked up for Crisp on support. Ajaj! This armor's only Nagy bajba legyél, blyy. Mert tovább menni, Leona ulti kijön. Végre egy kis teamfight. 4v4, Kassent azt mondja, ide futott, hagyja a botot, pedig van teleportja. Zika viszi freebe a botot, azt mondja, oké, én pusholom a botot, ti meg defeljétek őket, hogy ne tudjanak lebaronozni, meg bármi van, akkor csak szakítsátok meg őket. Ti van, bent van még? Igen, Linebox, szombaton fognak játszani, 2 órától egy BO5-ös meccsük lesz. Na nézzük, Jax megérkezett, Zika barát itt van, ott van a Baron 3000 HP-n. Ajaj! Pörgött a... Oké, Amumu elvitte a Baront, Tarzan barát 5-1-ére van szerintem egy HP-n a mai napon. És az úr, hogy jobban jön ki. Jobban jön ki. Mindenki lovos, de mennek. Na, és nem lesz meg senki. Szép. Az kemény. Egész végig eddig kis gold hiányba voltak, de nem csak én kicsibe, egy 4000-esbe. Most pedig a Baront elvitték, ezzel szerintem gold ügyek vissza fognak jönni, ezt a mindes tier 1-et beviszik, így ezért biztos kapnak így összesítésben 1000 goldot. Így is konkréta ott is van. Negyed döntő, mióta BO5, hát, mert itt 3 szakasz van, volt ugye a play-in szakasz, az BO3 volt, aztán volt a következő Swiss Stage, az BO1, és itt most már a top 8, a negyed döntők itt már BO5. Ez egy ilyen format, ilyen rendezés. Hopp. Az igen. Bam! Ekkor a smite. Meg flash. Nem Zikát levadázták végül is. Unlucky. Innentől kezdve most már minden meccs BO5 lesz, és minden nap, csütörtök, péntek, szombat, vasárnap lesznek adások. Egy nap egy meccs lesz a BO5 miatt. Na most a végén viszonyal a fagyi, mert most a Weibo Gaming tolja. El tudnak vinni azért egy kis tornyot itt is. A tier 1-et, tier 2-re nézzük, hogy tud-e menni. Ahogy látom, gond nélkül tud menni, de nekik ott nem kell nagyon semmit csinálni, mert Kassanta meg közben viszi a midet. Neked ez is újdonság, mert már vagy 6 év biztos, nem osztál, az kemény. Bármi kérdés van, jöhet nyugodtan Linebox, én itt most az eléggé vágom a dolgokat a Words miatt. A Weibo Gaming egyszerűen meg van szaladva, de mintha nem lenne fake azon a Weibo Gaming vonaton. Nézd meg, bevitték a tier 3-at, tier 2-t miden, inhibitort elvitték, és akkor most vannak bajba. De nincsenek bajba. Scout viszi a topot, ez 4-5, ez mi? Mi történik itt? Aha, most be kell Scout, csak aztán nehogy késő legyen. Tarzan kiútozott egy emberre, Zikára az eső ulti elmegy a világ végére. Ez, hogyha nem nyeri meg az LNG, akkor konkrétan finishen a Weibo Gaming, mi mind az 5-en élnek. Atya világ, mennyire lovosok. Na és akkor most az LNG azt mondja, hogy jól van, visszajöttünk, srácok. Ó. Kemény. Jó, hát ez egy 4-1-es, bocsánat, 4-2-es csere. Weibo Gaming 3000 goldos Baron csinált, de lehozta mindet, bevitte a botot, ott egy picit aztán túltolták. Ki kellett volna már bekelni, de is nagyon finishelni akartak.
Neből mi lesz? Még egy wave, még egy finish, és akkor ott jó is lehet a buli. They teleport in, breathe, and then Scout, as you say, is going to teleport on the last Nexus turret. Look at how much room. Igen, most pont azt néztem, azt az ultit, hogy, vagy a teleportot, hogy hova jött. Ki volt szentizve, maradjunk annyiba. Scout barát, hogy még a topot pont bevigye, aztán ide leérkezzen, aztán hogy az Ezreal szépen ott csak fogta, aztán elkúzgatott, dupla vézgetett, és mindenkit le tudott darálni, ez igen, ez így egy elég jó volt, és utána meg hát őt is azért lecsukta az Auróra, elég jó range volt ott. Közben a Salt jobb alsó sarokban mutatták, hogy elvitték. Az LNG el tudta vinni a negyedik sárkányt a Salt. 2500-as sebezhetően, azt maradjunk, hogy azért az nem kevés, amíg Xiao barát, Aurora 6500-at, ott van már Rabadon, neki Zonya, minden is ott van rajta, de az Ezreal is már nagyon jól állt az elején is. 4-1-5-be volt a Jax, most már az 4-2-5-be van. Ott is ott a Zonya, ha beugrik, bármi van, el tud majd zonyázni, de hátra visszatölt neki a Q spellje. Topon 3 perc, 10 másodperc az inhibitor, boton 2 perc, 40 mire újra éled. 40 perc után 0 gold, itt konkrétan fejfej mellett halad a két csapat, nézd meg! Ha megnézed, itt most jelenleg 570, de hát most tényleg itt 3-4 ezeres gold volt itt az elején. De ezt simán visszahozták, tehát itt gond nélkül nem foglalkoznak ezzel. Ők úgy számolnak, mint a full legál lenne minden. A kill is majdnem ugyanaz, a gold is majdnem ugyanaz, turretben azért 2 turret különbség van, meg a sárkánynál is 2. Tehát a WBG Gamingnek ahhoz képest, hogy most a botot betolták, most már nincsen baronjuk, ki meg vannak torpanva, nem tudják tolni. Az LNG tolja, a WBG Gamingnek defelni kell. Szóval meglátjuk, hogy mi lesz belőle, közben ezt itt lesughatom. Ez kemény. 35 000 damotnak kitolt ez a Ezreal barát, hát igen, itt elég Ezreal carry, mert egyedül majdnem annyit sebzett, mint a másik 4 társa összesen, és csak 3-2-5-ben van, de hát nézzük meg, 400 farmja van emberünknek 38. percben, azért az elég kemény. Ajaj! Megúszták. Hoppá! Na, Zika. 4-2-4-2-ben vannak itt a toposok. 159 gold különbség van már csak toppon, tehát nem olyan sok. És viszont nagyon akar menni. Brit. Nem hagyja annyiba. Lekergeti azt a Jax-et a pályáról. Közben LNG elkette ismét azt a baront. Jön is a teleport a Jax-től. Jön a teleport Brittől. 5v5 lesz, hogyha odaérnek. Oké. Jaj, de szép. Scout gyönyörű szép ultit nyomott. Mindenkit is le tudtak vadászni. Ez itt akár lehet, hogy egy 1-1-1-es fordítás lesz. Zikának nagyon szép volt a flash-e. Hüpsz egy picit hamar nyomta azt a láncot. blyy megy tovább, de nehogy aztán még Xiao barát itt egy kombóval leszedje. Mert ugye 18-as, a midesek, toposok, AD carryk már 18-asok, Esi van egy picit lemaradva, de ő is mindjárt megvan, a supportok 14, az hagyjuk is, ők nagyon le vannak maradva, 14 meg 12, nekik igazából 2-es ultijuk van, tehát az már ott teljesen jó. Viszont most ezt az LNG el tudja vinni, 3 szeket megvárják Leonának, most már ő is megkapta meg a... Jón is megkapta, igen, így megkapta mindenki a izét, a buffot. 4 Sari, ott a Soul, ott van egy 250-es Baron, és konkrétan ők meg tudnak most indulni. És oda izé volt, ulti, ráment izére is, Galára is. Zika mekkora sztánnyomot ott átterve, hogy befutott. Ez elég kemény volt, szép volt. Tarzant azt, mint egy kis papírkutya, összecsukják. De Zika még tök jól, még túl is élte. Ez kellett ez a flash igazából, az jó volt. Igen, utolsó teamfighthoz közeledünk, közben egy szek pillanat.
I am ready and willing to go to an elder fight, Vedius. Okay. This one is a banger. All Utolsó right, teamfight 4-1 lesz. split push here with the added power of the Baron Nézzük, buff. hogy Top utolsó inhibitor teamfight is lesz-e. exposed, but Kamerát LNG most nem wanna tudom ide concentrate felvarázsolni. on mid slash bottom here. Double cannons buffed up, slowly whittling away at the tower. You might as well, right? You can always walk in towards that inhibitor on the top side. You don't need the Baron buff minions to do that right now. Baron buffos mobok. Light has his flashback up, so can try and Zika defend ott against Zika. They slowly clearing the wave in the mid lane. tartja a wave-et, hogy egyszerre menjen be a 2 wave. Várja ő is a midet. Boton itt közben nagy... Hoppá, Eshi ulti kiment a világ végére. Zika tolja midet egyedül. Nem akarják túltolni, ott a Baron buffok ott pörögnek. Annyi volt a nagy kanon, Baron buffol a világ végéről tudja lőni a tornyot. Minden megvan, boton még nincsen, nem akarják túltolni, Jax azt mondja, elmegy topra. Topon ott van a free inhibitor. Egyszer már ugye Scout bevitte, megpróbálja most akkor a Zika is. Szóval azt mondják, hogy jól van, ennyi elég. Fél perc az Elder, menjünk haza. Eldernél Tali. Ugye Baronnal most tök jót tudtak tolni. Jaxnek mindjárt lesz teleportja, azt mondja, hogy oké, Sunyiba itt marad, hát ha a többiek a WBO Gaming elmegy, akkor ő topon be tudja vinni freebe azt az inhibitort, meg akár még egy tornyot is el tudnak vinni. Gala with the cleanse very safe on the back line is able to keep range. So I don't know how Weibo are going to do it this time around, but they're crafting something right now, working their way through the jungle, mi lesz up ebből? towards Elder. Clipsnek nincsen flash-e, Hangnek sincsen flash-e, Scoutnak sincsen, Zikának sincs, Breednek sincs. Ja, majdnem mondhatom azt, hogy kinek van, a két AD carrynek senki másnak. El is indul itt a teamfight. Tarzan volt az, aki elég lógos volt, de megint ki tudott menekülni, de csak Zikára tudta elnyomni az ultiát, aztán hát ennyi volt a kimenekülése, most pedig nem tud menni. A WBO Gaming itt valószínű, hogy el fog fogyni. Hopp. Igen. Ott van a Gia. Zikán ott a Gia. 1-1. LNG azt mondta, hogy egyenlíteni akar, szépen egyenlített is. Szájot most nem tudom, hogy le akarják cheezelni végig, de így, hogy el tudott flashelni a Hang, pont, hogy bejött a flash, így utol is tudták érni Aurórát. 61 másodpercig nincsen Aurora, 5-en meg vannak halva, 4-en élnek, ez ugyanaz, mint az előbb, free-be tudják finishelni. Nagyon szép volt ez a meccs, 1-1 az állás, kiegyenlített az LNG, innen megyünk tovább. Hogy elég szoros meccs volt itt a végén, tényleg egy-egy ilyen kis fightok voltak, de az volt a durva, hogy tényleg amúgy vezetett végig. Az LNG meg tudták tartani azt a 3-4 ezeres gold leadet. Egyszer volt, hogy picit visszajött ott a WBO Gaming, de aztán meg nem. Nem lett vele semmi sajnos. Az a 4 sárkány azért a sok volt, ott free-be oda lett neki adva. Azzal már ott nem tudtak mit kezdeni, és hát az Eldert el tudták volna vinni, akkor az megint vége. Meg az ott volt, hogy a Baron is rajtuk, mert ugye nagyon jól tudta pusolni. Ez a Jax most azért megszaladt, szép volt. Jó! Ez volt itt a második meccsünk a BO5-ös sorozatunkban. Hát akkor így igazából most olyan, mint hogy újra kezdenénk, és akkor egy BO3 lenne. 1-1 az állás, amelyik csapat hamarabb megnyeri a harmadik pályát, ami úgy jelenti, hogy 3 win kell hozzá, nem a harmadik pályán, mert az úgy nem helyes, mert az most következik a harmadik pálya. De amelyik csapat megnyeri a 3 meccset, összesen azok jutnak tovább a top 4-be. Aki itt kiesik, azoknak már véget ér itt a verseny, nem lesz már itt alsóág, meg semmi ilyesmi, mert egyenes ágú kiesés van. Bam! Mekkora darák vannak itt. Jó, ez szép meccs volt, jó. Most van egy rövid szünet, elmegyek, mindjárt jövök vissza. Addig itt is szünet van, és akkor onnan jövünk vissza és folytatjuk. És hát igazából, amit mondtam, olyan, mint egy BO3 most kezdődne. 2 meccs lement, bemelegítettek, és akkor most jön az igazi összecsapás. 1-1-ről fogjuk folytatni. 5 perc múlva folytatjuk, addig nem menjetek messzire. Börbe.
gives you wings. Here we go again, man, I'm on another one. Don't wait up for me, man, I'm on another run. Yeah, I hear the streets calling. I cannot ignore it. Walking on the border, feel the devil on my shoulder. Talk to me nice. I ain't got a lot left. Talk to me right. They remember when I used to walk in the light. Now I got a little bark in the bite. I've been on the verge of self-destruction. Never been this close to me erupting. I'm on the ledge. I'm seeing red. Don't think they heard what I said. Mr. Goody Two Shoes, about to choo-choo. Kill him in the new suit, man, I'm too smooth. From the light to the dark, from the truth to the lies, play a part. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, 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 renegade. You better run away. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away. Yeah, yeah. I threw away the halo, never gonna be an angel. I'm more keen and able. I've been a since the cradle. Built different, homie. You could go and check the label. I'm 100% raw, underrated. Unrelated, I'm the greatest. I'm the hero and the villain. You could pick a favorite. I'm the one that everybody said he couldn't make it. Now I'm on a mission. I'ma try to win my enemies and they gon' hate. Hate is just the love when it's intensive. Dark is just the light without the sense. And loneliness is you without the friends. Click, giving up for me is too expensive. Renegade. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, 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 renegade. You better run away. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away. Yeah, I tell the world, never label me the same. I feel nobody could relate. You can't box me in the day. I'm breaking chains, I'm in the raid. And that's just me, just me, just me. Box me in, it'll get interesting. Cause you don't know the pain that I'm wrestling. I'm a renegade when I ain't resting. That means all day. You don't wanna test me, this ain't no play. I could be the warm breeze on a cold day. Or the one you gambling with after a parlay. Yeah, but that's just me, just me, just me. Don't push me unless you're feeling lucky. Or you gonna turn this into a must-see. And I don't wanna go there, trust me. Renegade. I'm a renegade, renegade, renegade. Better run away, run away, run away. I'm a renegade, renegade, renegade. This is what you asked for. Heavy is the crowd. Fire in the sunrise. Ashes raining down. Heavy is the crowd. Away from Tarzan, trying to get in with the bandage shots, but he's going to be stunned off with a shield of Daybreak, tries to flash the Zenith Blade, but can't escape it. First blood to LNG, and they're looking for more. Chris has no way out. He's put in the dirt by Zika. They dive back in though with the Between Worlds, and now Zika is on the wrong side of Dodge. He still gets one with the lamppost, still chasing him forward. Up towards the top side, Joe, who's been fought off by Zika. Joe agrees, he gets one. The shutdown, but Zika starts to collapse. Away Between Worlds though. Zika continues to dive forward, and light is extinguished. Are you not entertained? This is the LPL versus the LPL, and I'm ready for 3 more. We definitely are. Hopefully we get 5 games of this. But I want to look at this game where LNG comes out on top, and there is a theme here. It is either a master class or a disaster class in economics, depending on the team you are. And it starts from the draft. The trade-off for me, I could very well be it, because it starts with the Yone
and the Aurora, right? The trade. Okay. That's the first one. So where do we land there? I mean, I think as we pull up like the full look at the game, I think the big thing is LNG on blue side decide, okay, we are going to end up doing this Yone Aurora trade, right? And when that happens, you have WBG, who have pulled out a few of these Aurora comps before, and Scout on Yone, a champion that he is super comfortable on. And I mean, looking at, like, first of all, you can see the dip in the gold graph where WBG ends up taking over right here. But the big thing I do want to point out with what happened in this early game is that LNG were actually able to get onto early objectives a lot more quickly. And then they were also able in a lot of these team fights to really set up for Gala to be able to do damage on this Ezreal. Was not the cleanest game. One of my friends about WBG last year said they snatched victory from the jaws of defeat, their own jaws. And I feel like that applies to LNG in this game. It's so much more painful Welcome back, itt vissza is tértünk. Meg Meg volt 5 perces szünet, következő meccsünk hamarosan kezdődik, de ahogy látom, még a playerek se jöttek vissza, de már most hype-olják háttérbe a tömeget, mindjárt vonulnak befele, nice. Az milyen Timo meg Poró már. Milyen Urafejű. Poró, még a Timo jól néz ki. Timo plüss még elférne itt. Inkább a Tristana. Tristana plüss nem is láttam. Van Tristana plüss szerintetek? Nem is tudom, hogy láttam-e már Tristana plüsst amúgy. Jó. Valami szinte megcsípte a lábamat. Most érzek itt egy puklit rajta. Indokolat nem itt kapargatom a lábam, nem tudom, hogy miért. Na, jó meccs volt. Mindenket eddig jó meccs volt. Újabb win érkezett. Ahhoz a Jaxhez. Elég sok lose van már a Jaxnél, de azért néha azért bejönnek a winek is mellé. Még az volt a durva, hogy annyira sok AP damage nem is lett volna izének. LNG-nek, de nem kellett. Jó volt ez a... A mikrofon nem a szád előtt van, akkor nem halljuk. Le van hajtva állához a mikrofon. Igen, úgy egyből szóltak neki. Már működik is, igen. Ha a mikrofon nincs a száj előtt, akkor nem működik, főleg úgy, hogy igen, ezt én is mondom, miközben én is csomószor nem a mikrofon beszélek, hanem kidőlök jobbra-balra, hátra, meg ilyeneket csinálok. Ez mi történik áttérbe ott a színpadon? Valami helyi bulit nyomnak ott? Every second counts. Trade offer. I receive, you receive. Ajaj! Their eyes got huge when they saw that they have Baron and that it wasn't getting perfectly defended. So right here, igen, itt amúgy nagyon jól nyomták, nagyon jól nyomták. Egy tornyot tudtak elvinni. Nem tudom, hogy itt tudtak-e volna nyerni amúgy. Nem tudom, hogy itt tudtak volna nyerni. Úristen, az Zika, az mi az? Az kemény. Hát jaj, itt a Zika. Nem azt mondom, hogy a Zika carry volt, de azért elég jól tartotta a dolgot. Szép. Jó, bevitte amúgy a izét gyönyörűen. Topot. Classic WBGs. Yeah. What are you gonna do? It is true. To be fair, I was impressed because sometimes when you watch them in the LPL, when something is not going the way it should, right, they will double down, they will triple down, they will quadruple down. They actually pulled this game back. I will say, for me, it is blasphemous from LNG to have a perfect setup with the Yone in the side lane and the Jax, and to give up that advantage as they did. I will say that. Sure. But I don't know. Now I think either can win this series. Absolutely. I mean, it turns into a best of 3. Yeah. I will say, even though we can look at ugyanezt mondja, hogy most kezdődik a BO3. Eddig ez volt a warm-up. Na, playerek már itt a háttérbe súnyiba is vonultak. WBG Gaming hozta ki a Blue Side-ot 1-1-nél, oké. Akkor ismét megvan a nyertesünk. Akkor
2-1 a Weibo Gamingnek. Blueside miatt mondom, ez nagyon sokat számít. Hát eddig 2 meccs volt, és mind a kétszer a Blueside nyert. Nézzük, hogy a harmadiknél mi lesz. Mit kezdek? Az öreg bagett. Tapsolj vele! Darabokra törne bagett a kezébe. Na, szóval mindjárt itt van a vétó amúgy. Mindjárt el is kezdődik itt a vétó nekünk. Túl lesz, mert melegük lett, most már belevetkőztek, már nem púcsiban nyomják, hogy pólóban vannak. It's pretty damn warm in here, Shock. So yes, I am sweating. It could also be cold, and I would also be sweating because I'm just quite a sweaty man. Very Kobe, are you guys sweating? No, actually, I'm not even remotely. If my body loses any more water, I might die. Anyway, let's get into the game. It's the third game of kezdődik Weibo itt versus a LNG. vétónk? I A think vétónk, ha elkezdődik, akkor a kamerát but I mindenkit think itt that fentebb overall Weibo dobjuk. have played the team fights better, and LNG have played the map better. Maybe actually in hindsight it's a very Ami pedig van. Tony 6400, leszedjük. But I think Weibo should stick to their strategy of continuing to draft towards team fights. I think that they've showcased a propensity to finding success in the 5 versus 5. I think that when it comes to the objective, they found good angles multiple times. And if it weren't for that overstep at the Nexus, then we could be looking at a match point situation Erre here. lobbyba So I think vagyunk, that itt it's on föntebb LNG valahol, to itt find a better vagyunk a way pick to és bannál, az convert those ingén early meg jó. game leads into Na? something more substantial. Majdnem jó helyre raktam, még kicsit kell csak lentebb hozni. Itt már ez early bannokról lemaradunk. A kamera itt jó helyen van, ugye? Szóval más gazda, hali-hali. Na, harmadik meccsre megérkezünk. Szokásos bannok, amiket már eddig is látogattunk itt. Szépen folyamatosan ezt befrissítjük az oldalainkat, és akkor nézzük. Szoros? Hát eddig eléggé szoros. Az első az egy jó kis Weibo Gaming win volt. Nem azt mondom, hogy meglepi be, de az ott egy egész jó meccs volt, aztán meg itt a másodikat az LNG egy jó 3400-es gold leaddel szinte végig tartotta, aztán egy baronnal majdnem visszajött, és a Weibo Gaming tudott finishelni, de aztán az LNG végül kitartott, meg lett a szól, elvitték a baront és finisheltek. Tehát így most 1-1 az állás, és akkor hát most ismét belevágunk itt a következő meccsbe. Hát ugye Aurora bannolva, Jón bannolva. Ezt a Rumble-t meg tényleg nem akarják odaadni Zikának. Blyy már nyomatott itt nekünk Nocturne-t, az működött, hozzak egy Arit Scoutnak. És akkor nézzük, annyira bejött Lightnak ez a esi AD carry, hogy azt mondja, hogy ezt kell nyomatni. Nézzük, mit hoznak midre. Oriannája volt már, de amúgy az annyira nem volt jó. Hát a Brit volt Gnára nagyon jó. Tehát a Gnár az a Weibo Gamingnek talán ismét elég jó lesz. Brit az tényleg nagyon durván jól kente vele. Tehát eddig majd topon nagyon sok múlt az konkrétan előző 2 gémen. Nem azt mondja, hogy a toposok carryzték, de azért a toposoknak elég nagy ráhatása volt itt a meccs kimenetelére. But you could pick something that's like very strong in the 1v1 because you already have the Nocturne and Ari like a pick. És nincsen bannolva Braum, esi Braum botlane pörög is egyből. Előbb ugye bannolva volt, de most hamarabb kipikkelték, nice. És akkor most nézzük meg, hogy a botlane ki van pikkelve, de akár topos hozhatnának. Mit fog hozni az LNG? Ott még a Kajsza bent van, de nem Kajszáznak, hanem azt mondják, hogy a Jax-et most ők hozzák ki. Zika is megmutatja, hogy kell Jax-ezni, ő még nem Jax-eze itt az 5 meccse alatt. Csak az előzőben, csak itt nem frissül be a statisztikám. Igen, jó volt. Nyomják még egyszer. In team fights just buys you so much time and so much space. Of course, it wasn't csak ez a kérdés, hogy miért nem frissül be a from the very statom. beginning of the game. The lane swap really benefiting and the opening of the game really benefiting in last time around. So we'll see if they can manufacture that sort of lead for the Jax this time around again. Akkor bannok következnek. Ugye még nem hoztak Xiaonak semmit. Orianna még bent van, azt nem bannolták ki. Orianna, Lucian, Aurorát ezt bannolták, Tristan, Ari, Jón. Hát ebből ugye nem sok karakter van bent.
konkrétan csak az Orianna meg a Lucian. Nem tudom, hogy mennyire akarnak ilyet hozni. Meg a junglerről beszélünk, Tarzannak, hát neki ugye Skarner az bannol van. Nocturne-t már ugye elvitték, de Maokai-jal is szokott játszani, Brand-del is játszott már, azért van Brandban. És akkor mondom, ott van a Maokai, Arvane, Nidalee, amit pont mondanak itt a angol kaszba is. Rakant bannoltak ott boton. És az utolsó ban az meg valószínűleg egy Kajsa lesz szerintem. Galának nem akarnak Kajszát adni, de nem foglalkoznak vele, akkor szerintem Gala Kajszát fog hozni, vagy Jint. I mean, I think it makes sense when we think about the LPL Ezreal so far at this tournament. They've been rather effective. And if we just think about last game, Gala had so much damage. Jupp. But then Gala just gets his Kai'Sa. Gala behozta a Kajszáját. Such a strong pick. És akkor itt meg egy midesünk, meg egy jungler hiányzik. Mondom, Orianna, Lucian, amivel elég sokat játszott. Tiao és Tarzannal meg, amiket mondtam, a Maokai, Ivern, Nidalee. Ez a hármas, hogyha azokat játsz, amit eddig, ha nem, akkor meg egy meglepi pick lesz. És mindenki üvöltözni fog. Vagy hát nem tudom, hogy most... Igen, Orianna ott van Xiao barátnál. És Xin-Zhao. Na ez az, ami még nem játszott Tarzan itt az elmúlt időszakban. Meg a Wordzön sem. De most se fog. Azt mondja, hogy megmutatta blyyyy, hogy kell szegyúzni, ez tetszik nekem is, és mivel fagyos botlénünk van, akkor így elhoz ő is. Amúgy brutál jól néz ki a Weibo Gaming-nek a bombó kombója, de az LNG-nek is tetszik ez a... Hopp, Maokai végére. 55 lose van Maokai, akkor jó spotozták már. Igen, amúgy ez jó lesz. A Weibo Gaming-nek a bombó kombója nagyon kemény. De amúgy az LNG csapata se rossz, csak ők nekik... Nem azt mondom, hogy nehéz elkezdeni a teamfightot, mert ugye beugrik a Zika, be tudod ugrani oda a Kajsa is, tud hátulról jönni a Jax, Arinak van 3 ugrása. Hát ezt nem tudnám megmondani egy pikek alapján, hogy melyik csapat lesz az, aki jobb lesz. Közben Szotyika köszi a raidet, szavaztok fel mindenkinek. VBG-nek szerinted jobb a draftja? Hát nekem is jobban tetszik a VBG-nek a draftja. Ha a bombó kombót nézem, ott az jobban néz ki. Megkezded a Maokai ultival, és utána mehet minden más, akiket lefogott a sztori. Ja. Csak úgy hoztak már almás gaz itt a Wordzön? Mindjárt megnézem neked, mert nem emlékszem, hogy hoztak volna. Nézzük, Words Main Event, karakterstatisztika, kereső, sakó. I think the advantage I had in game 1 was because of how far ahead Breathe got, he was able to offer a lot of value still in the team fight. S betű. But once that initial burst is gone, sakó 0-0, semmi. Valahol hozták egyszer, meg nem mondott hol. Hát itt nem hozták egyszer sem. Amúgy elég sok karakter van még, amit nem hoztak. Ez, az a durva, hogy reálpikkelték 35-ször, az a legtöbb a main event részen. Bannolni meg Aurórát bannolták legtöbbet, az a kemény. Legtöbbet Rellel nyertek, hát meg legtöbbet Rellel buktak is. 51%-os minrét van vele. Ez a durva, hogy rengeteg karakter van még, amit nem pikkeltek. Ez még... Mindjárt mondom, tehát hogy így 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70... Hát majdnem ilyen 80 karakter még nem is hoztak be itt. Nagyon kemény. Nidalee-vel egyszer játszottak, és 10-szer volt bannolva. Kemény. És a legtöbbet pikkelt bannolt karakter Aurora, Jon, Skarner, Jax, Rell. Ez a top 5. Kit mondtál ennek a BO5-nek a... Micsoda? Ja, és kit mondanék ennek a BO5-nek a győztesének? Kérlek szépen, ennek a BO5-nek a győztes szerintem nagy nehezen az LNG lesz, de most ezt megnyeri a Weibo Gaming és 2-1 lesz, akkor onnan nem tudom, hogy fog visszajönni, tehát ezt amúgy mindenképp az LNG-nek meg kéne nyernie, de hogyha ezt nem tudja megnyerni, akkor onnan nehéz lesz visszajönni comeback-elni, de az a durva, hogy nagyon, nagyon jó. Nagyon jól néz ki ez a Weibo Gaming csapat, tehát nem lesz egyszerű dolga az LNG-nek, itt mindenféleképpen a lehető legkevesebbet kell, hogy hibázzanak.
Hidratálja komment közben rendesen. Ez így van, Solyom kapitány, nagyon kedves, hogy köszi, ígyatok ti is egy kis vizet. Rengeteg karakter van már, hát nem is tudom, már majdnem 200 karakter van. Nézzük, Weibo Gaming. Hoppá, Zika barátom úgy be van ragadva, viszont nem azzal foglalkoznak, kijönnek a flashek, pörög aztán mindjárt, be is lesz tanolva, hang, megvan. Flash-e már nincs, First Blood van, kinek adják? Gnárnak. Az elég jó. LNG-nek ugye tökéletes játék, hát kijöttek a flashek. És nem nagyon lesz abból semmi. Hoppá. A Braum az undorítő. OP, az a passzív, ami van. Autótak. Tovább, Krips, tovább, az meg is lesz. Tovább, nyomja, stun. Ott van Tarzan 2-es, mondjuk a többiek is jönnek. Gnár, gyere, jönnek még a killek. Viszont ez itt lehet, hogy visszanyal a fagyi. Nincsen már semmilyen. Braumnak level 1-es. Oké. Zikának is ott van a kill. Egy kis fiesta. Tarzan is meghal. Mi történik itt? LNG azt mondja, oké, First Blood-ot elrontottuk. Aki tudja ezt követni, az le a kalap előtte, nice. Egi mindenkinek. No champions in the bottom lane until 2.5 minutes now when the top laners finally go down there. Both teams sticking with the play on top side. Toppos karaktereknek, akik boton vannak, nincsen még farmja. Jó volt az a Jack stun. Szegény, be lett ott csármolva. Hát onnan már nem tudott volna menekülni, nem volt flash is amúgy sem. Tímos sapkás barátom nem örül neki. Azt az, milyen jók ezek a kamerák amúgy, basszus. Elég jól néz ki. Nos, akkor kérlek szépen titeket, megérkezik ismét az a Gnár. A Gnárnak van flash-e, ez akár meg is lehet. Jaxnek nincsen flash-e, ez biztos, hogy meg lesz. Oké, de nem is biztos, hogy kell rá flash. Így viszont nem is kell. Még bírja. Ó, és el tud jönni. Mennyire tökéletes volt az az E betű a Jax-től. Én azt hiszem, hogy ott véget ér a dal, de hát nem ért véget, szép. Jól életben maradt Zika. Ki lett a Szentízze, pedig azt hiszem, hogy ott véget ér a dal. Viszont ott hát Zika ott sokat fog bukni, mert tényleg ugye nincsen teleportja se. És ugye Brit be tudja pusolni azt a vévet. Pár mobot bukni fog. Már amúgy nem. Nem nagyon sokat fog elbukni. Egy-kettőt csak. Is that their bot lane is in the 2v2 that they wanted to avoid. They're a little bit behind in farm and they're quite behind in gold. On top of that, there's a lot of pressure being put on by Xiaohu in the mid lane because the matchup is still very favorable to Orianna, but Scout is not that far. He's not in charge of it. Ti amúgy kinek szurkoltok, melyik csapatnak? Egy-egy az állás. Nektek melyik csapat a Simpibb, a Weibo Gaming vagy az LNG? Akár erre a meccsre, vagy akár itt a BO5-ös mérkőzés végére. Mindenket ugye LPL-es játékos, vagy csapat. Hát amúgy én őket annyira nem követtem itt az év alatt, inkább az európai csapatokat szoktam szemmel tartani, de mindenképp ugye, hogyha valaki a relatív durvább gameplayre kíváncsi, akkor igen, valószínűleg ilyen LPL-es régiókat kell. Csak az a baj, tényleg, amit csinálnak a prók, ez néha annyira más szín, meg annyira más, hogy te ezt most hiába nézed, a sima meccsetben amúgy ezt nem tudod behozni. They call them thongs out there, don't they? Flip-flops in Australia. Flip-flops. LNG. Ezeket előre, hogy nézik. Flip-flop lanes, yeah, we should have got like Spawn or Atlas on the desk instead. Weibo here, okay, as you say, with these flip-flop lanes, there is a slight lead for life, but it's, 5 CS or so, nothing too monumental. Breed getting that first blood has meant that the lead that Zika could have developed in the bottom side of the map hasn't been as substantial as it could have. Na, mindjárt jönnek a Void Grabok. Elvitelem. Sárkány ott van, nincs benne a sárkányhoz képest nem nagyon kell senkinek, és egyből jönnek a Void Grabokra. Topon 5-en lesznek konkrétan. Ez egy elég kemény történet lesz. Grub's priority is something we've seen a lot in this series.
Hát ez egy pre grab. WBG gamingeztem is akarja lereagálni, így viszont Maokai ez egyből bevágja magát oda a sárkányra, amit nagyon jól tesz, mert ahogy grabokat visznek, akkor az a legjobb, ha te ilyenkor megviszed a sárkányt. Tarzan szépen lepinkezte, körbenézett, nincs ott senki, és megpróbálja egyet elvinni. Hát valószínűleg ilyen ez a Maokai egyedül olyan gyorsan nem viszi el, de jön segíteni a Orianna is, meg a Gnár is. Ezért egy fokkal gyorsabban el fog ez itt fogyni. Hopp. Hatos mára a Gnárunk. És megvette már az attack speed-es cipőt. Midesek állnak eddig a legjobban XP ügyileg. Hopp. Egyből level 7, de Ari is mindjárt azt a mides végetől eléri, akkor ő is meg lesz. Zika. Meg tudja állítani a Braumot? Meg. Top side of the map for Weibo. Zika going to be able to catch this wave as we find ourselves in a timid early game. Yeah, we had 3 minutes, 3 kills, and now nothing's happened, level 1 timid? 3 minutes, 3 kills. That was chaotic, but now we've had Yeah, moments 3 of minutes, 3 tranquility kill. and peace as minions perish on the rift. Gold is ransacked from their corpses. First items are the priority for both these teams. Grub spawning in about 3 minutes time. And ultimately, both these teams are going to prioritize farming, setting themselves up nicely for that neutral objective spawning soon. In the previous game, LNG swapped their bottom lane around the map incredibly efficiently, securing so many early objectives and having so much control. This time around, the Ash and the Braum are the terrifying duo to be afraid of. And as Weibo find themselves on the bottom side of the map, once they get that push, FP mellett haladnak igazából Goldba is, szerintem Plate-be is. Ja, a Plate-be is ugyanott állnak. Minden ugyanaz, Tarzan jókor van, jó helyen. A Gnár ulti, nagyon szép a Maokai ulti. Kicsit későn nem tudja a turret alatt elkapni őket, de nagyon jó volt az elképzelés. Viszont meg is érkezik a Braum, jön az Orianna, viszont a Nocturne is, hoppá, mekkora Orianna ulti. Oda nézzetek felébre. Szia, barát azt mondta, hogy eddig ült, most már elindulok én, és nagyon szép 3 ulti kijött. Az esi ulti is valahová kiment, azt pont nem láttam, de ez gyönyörű volt. Gyönyörű volt. Tarzan jó helyre fogja dobni a izét bogyót. Most lenne, hogy ezért Kajsza meg itt visszamenjen. Jó. Szép. Viszont igen, itt megszalad a izé Orianna, akkor abból nagy baj is lehet, mert a bombó kombó is sokkal jobb a WBG gamingnek. Ezt nem tudom, az LNG-nek szerintem nagyon nehéz meccse lesz, hogy ezt meg akarják nyerni. And I have to wonder what LNG saw on the map to make them feel confident enough to make that play happen. Szegény Braumot mindig megállítják, nem tud az a bekken is. Keep my eyes on the minimap. They had no deep vision invested. They see Tarzan now. They try to call the playoff, but Breathe setting it up. The Ash are onto the Lassúak azok a gyökerek, meg ugye instant kis flash-elt Gala. And then watch this commitment here from Chris. Flashes in, oda nézzetek. Nocturne comes in, and then Xiaohu 4-es ulti. Ué, de jól néz ki. Na ez! Ezt hívják jó bombó kombónak. Gyönyörű. Ez szép volt. And then they chased down the extra kills here, plus they got a bunch of turret plate money yes. in the aftermath. If you're the team that has reactions are not like the others. Hogy örül a háttérbe? Másik pali meg így ő. Kemény. Ilyen két különböző izé. Miközben ugyanaz a csapat, ugyanúgy kéne reagáljanak ezekre, de nope. And with the dragon already in their favor, the ability to try and like draw LNG over jó. towards them. LNG of course here though with this percet már itt át is léptük, mindjárt érkeznek a void grabok, le van hardozva az LNG-től. 3-0 már a Tetszett nekik megvan. Nézzük, hogy lesz belőle 6-0. A WBG Gaming eléggé jön oda, meg azt pingelgetik szépen miden, meg topon van már Prio. Plat. Oké, igen, a csemetékkel elég jól tud Vision-t tartani. Egy pillanat. Gyors izét megnézek. És kezdték a Heraldot, azt mondták, hogy ebből nem lesz 6-0, nem ezt ők viszik el, ez egy 3-3-ra behozták, ez akkor full legál. És 50 másodperc múlva megérkezik is már a következő sárkány.
Hamarosan érkezik a következő sárkányunk. What I love about Weibo is how over the last 2 years they just continue Hatos lett a support is most már végre. És pöröghet a teljes bombó kombó. Galának viszont megvan a statikja 12. percre. Kérdés, hogy igen, most megy haza a botlane, akartam kérdezni, hogy ott mi lesz, de ott is most vásárol be. Uff! Szerencséje van, majdnem. El lett kapva, és akkor nézzük, Esi az meg vásárolgat, de még neki nincs meg az első item, ami azért érdekes, mert ami 900 golddal előrébb jár, és hát ilyen 200-300 gold hiányozhat valószínűleg az iteméhez, mert megnézitek, akkor ugye Esi a gyors cipővel kezdett, hogyha a cipőt nem vette volna, akkor már valószínűleg neki is meg lenne itt az első iteme. Na nézzük, Gala ugye elkezdte a statikkal ezt a sárkányt. Vej, van smite-ja. Nem adtak esélyt itt a WBG Gaming-nak, hogy ide érkezzenek, ugye Tarzan a világ végén volt. Gyorsan elvitték, az szép. Majdnem minden egáll, a 2000-es gold különbséget leszámítva. Mint a kék side, ott azért ez eléggé sok. Mivel az a gnár kicsi, azért az meg fog halni, ez nagyon jó volt ez a Nocturne ulti, meg Ari ulti, hát igazából ezt kell kihasználni, viszont kijött az Orianna ulti, az megint jó volt Zikára. Szépen autotokkal le is pörgeti, és hát ennek az Oriannak annyi sebzése van, hogy itt menekülni kell. Úristen, még egy autotok kellene, talán meg lesz. Úristen! Nincs meg. Viszont rossz helyre ugrott, és így le tudta vadászni. Hoppá! Mi történik itt? Itt a WBG Gaming azt mondja, hogy ezt a meccset mi nem adjuk át. Nem adjuk át, nagyon szép, még ki is flash-elt. Nagyon szép. Gyönyörű. Gyönyörű. 8-4-re vitték így az állást, és egyből a 2000-es goldból már egy 3000-es, nem, bocsánat, maradt a 2000-es gold különbség. Viszont minden ez az Orianna, ez most nagyon kapja itt a dolgokat. Azt mondjuk, valószínűleg elég jó. Akkor dive-oljuk be azt a izégnárt. Hát a dive az bejött, de jó volt a Maokai ulti. Zikát ki is tudták szedni. Jó volt az Orianna sebzés, jó volt itt minden. 1v3-ban van, torony alatt van, nem foglalkoznak vele. És nézd meg, kikergette őket. Ők meg csak menekülnek. Aha, itt pici miszkommunikáció volt, hogy mi legyen. Szegény vej egy lépéssel odébb ment. When you're playing against a Nocturne, it has to be almost instinctual. You have to be like, they can be collapsing here, let me be. Hát igen, az a Braumstan. Arrit levarázták, jó volt. 4 kills over to Weibo, 4 kills now on the Orianna as well. A 350 gold bounty. Milyen haja van a barátnak. It's a bounty that's been there through his many years in the LPL, and now jó. 1.5k lead for Weibo. They have strong top, strong mid, 80 carry in a good spot as well. Közben, amit nem láttuk, az, hogy elvitte a Heraldot a Maokai. Van Heraldjuk. Hát topon minden, boton mindenhol lehetne vele fejelni. Tényleg még csak az LNG vitte be a botos Tier 1-et. Ezek a playerek, csupa haj az összes. Ők igen. 200 gold, minden meg boton. But in a lot of the plays that LNG have tried to set up, Weibo's countered them. And then Weibo comes out with all these extra kills as they chase them down. So it really has been a tough ask. Látszik, hogy nem olyan szoktak szólók júzni. Mekkora duma. Mekkora duma. Azt nem mondta a más gazda, hogy neked kevés hajad van. Mert EU4 nyomatod itt a meccseket. Ettől fogyott el a hajad? Sometimes goes on a little bit of an adventure around this point in the game when you're trying to set up for neutral objectives. It's a minute 30 on the next Drake. Maybe we'll see him stepping a little bit too far. And crucially, crisp flash backup. Every time we've seen him with it available, he has used it to set up a play for his team in this game. Often, you can criticize Crisp for his aggression. Sometimes he overstays, he gets caught. But this game, it is working to Weibo's benefit.
1 perc múlva sárkány. Nézzük, hogy akarják 1-1 az állás Sarik tekintetében. Boton egész jó prió van, de a Szagnár az visszatolja. Minden a Gala pussol 1000-rel. Topra meg felment az arra, és van teleportja. Milyen eldugott pink van ott. Bármikor egy jó wardot akarnak, vagy nem wardot, hanem teleportot akarnak itt hátba. Oda fognak tudni menni, az tényleg végig ott lesz körülbelül az a ward nekik. Kis sunyi ward, de tetszik. Oké. 20 másodperc a Sari. Dupla buffos Kajsa. Érkezik a teleport. It looks like Scout is going to be able to dodge away from the arrow, but Hung is the one who's being caught. Crisp chasing in. There's the shockwave back. Hung gets a azt mondják, hogy Alistarra elnyomnak mindent? Hát akkor az ennyi, Alistarra elnyomtak mindent. Alistarnak volt flash-e, de nem nyomta el, pedig itt a falon keresztül át tudott volna ugrani. Ott nem akart el flash-elni, hanem az már jó lesz később a izére. Szóval Geri Csumi. Jó, egy mides tier egy meg is van. Ez a túloldalt, a topos tier egy van meg Arinál. Eddig ugyanaz. Oh. You might wonder why sometimes you see players do this. If you can get the Rift Herald to charge in off synergy, you can actually deny some of the XP and gold from the enemy team. The TP behind here by LNG. Scout looks for the flank. Nézzük, most eléggé szendvicsbe vannak, viszont az Agnár az undorító erős, hallod. Szegény Jackset elkapták, Zika rosszkor volt rossz helyen. Nocturne el tudta vinni a sárkány cserébe. Másfél perc múlva lesz csak Baron, az még odébb van. Az az esi ulti! Ó, a világ végéről! De szép volt! De szép volt! A világ végére megérkezett, hogy a Nocturne pont elnyomta a shieldjét. Nem tudta volna leszedni. Szép volt nagyon. Red is inkább bekert a Drake-ről. Ja. Azt mondta, nem kell! It starts aggroing on the dragon, and then Weibo say, all right, we're going to go for the pick on the side here because Jax is alone. So we're going to go for kills, and nem is értem ezt amúgy. Mit csinált az? Mit csinál az a Herald? Az mi alapján ment onnan ki? De fura ez. Ja, ez jó volt. Szép. The Ash arrows have proven valuable for Weibo as they find another victorious fight. Crucially though, LNG slowing down those dragons. Csak a 20 perc, vagy 20 perc, mert 20 másodperc múlva lesz Baronunk. 20 percnél. És hát 3500-as gold különbség van, ami ez az a szint, amit általában az előző meccsen is láttunk, és ezt tartják, és onnantól már csak felfele szokott menni a sztori. Valami nagy dolog kell hozzá, hogy izé legyen. Comeback. A WBG Gamingnek ez a win probability is elég jól áll, mert stabilan hozzák a dolgokat, nagyon nem buknak teamfightot. Ez valami van az ujjammal, itt is van valami kis hólyagom, ami úgy viszket, mint a fele. Olyan helyeken hallod, vannak ilyen kis hólyagok testemen, vagy itt most általában a kezemen vannak, de nem tudom, hogy miért. Nem annyira jó, hogyha kaparom, tehát inkább abban kéne hagyni, mert mindjárt kimegyek, aztán forró vízzel leégetem, és akkor úgy elmúlik ez a viszketés érzés. Ez egyedül az LNG-nél a jungler az, aki jól áll. Hoppá, Scoutnak ki kellett jönnie. Nocturne ultizott, nem mer még bemenni, Gala is ott elnyomta a W-t, az mellé ment, megérkezett Hang. Eddig jó. Light. Crips is meghal. Ez viszont egy 3v5 a Baronra. Ez jó lehet.
as the Nocturne ult went off, so he had to wait the Mondjuk whole így annyira thing. nem. And LNG, they Hoppá. use those seconds. They jump on Weibo, they jump on Light, they get the kills onto the bottom line members, and now they're pressuring. They're Igen, így, hogy Ward nélkül ők nem látják, hogy mi azért nehéz a sztori. Into the Darkness, oda azért valószínűleg nem akarnak bemenni. A Baron az elkezdődik, Zika várja a izét. Tarzan, az bedobta. Jó, de 1v5-be van. Jön a teleport. Unlucky. Egy kill megvan, de több nincsen. Gnár elviszed, mondjuk az Gnárnál jó helyen vannak. Viszont ez amúgy az LNG-nek egy jó comeback, mert már is a gold differenciát ezzel vissza is tudják hozni, és valószínűleg most ebben az 1 percben, amíg majd tudnak pusolni, ezt a maradék 1000 goldot is visszahozzák. Közben ultik lesznek, mindjárt mindkét oldalt, látom Esinek még picit sok, Ori Maokáig Gnár van, Braum is van, viszont az LNG-nél nem nagyon vannak még ultik, azok is még csak most jönnek vissza. Ahogy bejött a Nocturne ult, el is nyomták. Kibekkel egy HP-n, nem bekkel sehova. Oké, Kajsa is beugrott szépen. Na, ez amúgy most jó. Akkor ennyi LNG az, hát így tud visszajönni, hogy nem engedik, hogy bombokombózzanak, pedig Ashleynek most lett ultia, Gnárnak is van ultia, de megint kicsi formában van, így viszont neki az nagyon jó, milyen damja van, te jó Isten! 1v3. Heng az majdnem meghal a Turettől. Az a Gnár az még mehet, de nem fog tudni nagyon menni, igen, ez egy 3-1-es csere volt az LNG-nek, az jó volt, viszont fél perc múlva már érkezik a harmadik sárkány is nekik, ha ügyesen elviszik. Alistar az back-kel, és erről megérkeznek majd vissza. This was Weibo trying to push back after the play. Zika here on the flank locks up Tarzan and gets so much damage done that they can follow through with yet another Nocturne ultimate. It only gets dicey as they further chase. You know, Gala always can follow up on these plays. Very easy for the Kai'Sa, right in there on the killer instinct. They collect the extra kills, but then they want more. Vedius, they're looking at Xiaohu and they're looking at this big hogy dodge-olgat minden irányba. Nem kell, majd a Gnár megérkezik. Amúgy jó úszta az időt. Pont amire kellett, az itt volt. Közben sárkány is kezdték, hogy látom Free-be a WBG Gaming-el is vissza, így 2-2. Az állás, és hiába van 4 turret különbség, ugyanannyi a gold. Vágod? 4 kill különbséggel, meg egy turret diffel. Ja, nem ugyanannyi, bocsánat, 1000 gold különbség van, csak itt valamit nem félrenézek néha. Adok-kapok van végig, igen. Vivo Gaming eddig vezetett, és már egybe lehet is vette a vezetést az LNG. 1000 goldra mennek is, aztán kérdés, hogy lesz-e tovább. A Baron az most fog lejárni, 3000 goldot tudtok elhozni, 4,5 perc a következő sárkány, ez még picit odébb van. Nézzük, hogy ebből mi lesz. Most egy kicsi farmolgatás lesz, úgyis meg vardozgatás, mert nincsen objektív, mindjárt jövök addig közben egy szek. Knock-on effect of grabbing all those extra kills on the map and chasing them down. Games at Worlds really do come down to these fractions of seconds and playing it nicely. I mean, they really do. Your tournament life is on the line here as well. There is no regional qualifiers after this for you to re-qualify. Let's take a look at where we are. 1,000 goal between the two teams, 25 minutes into Drakes apiece. Recently, it's felt like LNG have the impetus. They have the ability to step forward, but sometimes that stepping can be a bit precarious. Hung almost caught there, is able to escape. I think LNG fans will rejoice in seeing a lovely, lovely sight, and that is Gala on 3 items Kai'Sa. That is a very scary AD carry right now. So wow, you know, Xiaohu is this pillar for Weibo this game with his 7 kills and his big bounty on his head. LNG are just looking to prey on him. Without the outer towers, he is very vulnerable. Orianna is always vulnerable in these side lanes, and so you see him having to wait. The little tiger here in the brush, waiting to collect minions. That's his natural habitat though, Kobe. He's ready to strike. He's just waiting on enough gold to finish up that Zhonya's, and then he'll be able to step that little bit further forward. The threat, as you say though, of the Nocturne, of the Ahri, of the Kai'Sa just diving in on a side lane is ever looming.
See how well WBG rotates between the two sides, because wherever this Nocturne goes, that's where the big potential play for LNG is. He's the big gold holder, and he's the one with the big team fight changing ultimate. Xiao, he should be extremely close to completing the Zhonya's. A very important item. Does he get it in the next minute that he Mert is vagyunk, csak tényleg itt a kezemet gyorsra kellett forrázni, még darabokra szétvakarom. Általában ez itt a, amit leszed itt a viszketés ingert, jól szokott működni. Na hát szokásos objektív előtt nem nagyon van fight, farmolgatnak a lane, tolják vissza, megveszik a harmadik, negyedik itemeket, mert attól függ, hogy ki hol tart, de igazából a carryeknél van 3. Elég durva gold különbség van miden is, meg az erdőben is. Egy 1700-as van a Weibo Gamingre, mely 2300-as talán az a szám. 2300-ja pedig fullos izén van, de eskü nem tudom elolvasni azt a piros színt. Várjatok, igen, nem ezt akartam, ez miért nem működik? Pedig annak is működnie kellene, ez miért nem jó? Jaj, tudom, hogy miért nem jó, oké. Most szóltatok, hogy itt a kamerát vegyem lentebb, de nem baj. Intézzük, jobb később, mint soha. Szevasz, de ki, csumi. Ja, 7-0-ás az a Orienne, nézzük, fog-e hibázni. Itt a Baron, most úgyis itt lesz minden. Karikálása 2-2, tehát ott az nagyon nem prió neki. Na nézzük, Zika. Esi úti kijön. Ez jó, az a tier 2 oldal. Közben Kami, szia, köszi az 58. hónapot, Csumi. Köszi a Twitch Prime-ot, nagyon kedves vagy, köszi a végtelen supportot, meg hogy mennyien régóta itt vagy. Közben Life-nak kiment az ultia. Egy picivel előrébb vannak. Zika akar 1v1-ezni a Jax ellen, és hát szerencsére tudott is, mert kiszedte az ultiát, ami hát elég jó. Mi elég jó. A Jaxnak is megvan már a 3 iteme, Gnárnak is. Viszont Jaxnek van ultia, Gnárnak nincs ultia. Nagyon jól tudja tolni a Jax gond nélkül. Azt a milyen damja van, te jóisten! Mi az a damage? És ennyi. És ennyi volt, ennyi volt. A boton ott volt, ahogy oda ment az Esi meg a Gnár. Azt mondja, hogy gyors, most menjünk Baronra, csólinezik. LNG annyira szépen játszik, hogy csak, na ez nagyon tetszik amúgy, gyönyörű szép. 3 perces Baron következik, 1500 gold már ott van náluk a zsebbe. Hang az Alistarral nagyon sokat hal, de ez tök mindegy, mert távol tartotta az embereket, így freebe el tudták vinni ezt a Baront. A Baronnal most ugye tovább tudják tolni a topot. Az a top az Arinak meg a Kajszának nagyon jó lehet. Weibo elmegy a sarira. Mondjuk oké, hogy gyorsan... Hát... Hoppá. Az... Jaj, ott mi van 3v1-ben, hogy szana szétszedik azt a Gnárt. Atya világ, mi volt ez? Kemény. Jó volt, nagyon. Hát, amúgy most nem tudom, hogy ez egy tudatos Esi ulti dodge volt, inkább már ott a Gnára akartak menni szerintem, csak pont így jött ki a timing. Nem tudom, hogy ezt most látta-e, vagy direkt azért ugrott az Arival tovább. Aztán lehet. Jó, hát igen, Scout az gyönyörű szépen betviszi a topot freebe, minden hozzák, 3-an, botonot a Jax, ez szerintem ezt a gémet elkönyvelhetjük, 5-6 ezer golddal mennek már, Ari hazamegy, de van teleportja, bármikor vissza tud jönni, ez ennyi volt, vissza is jön. 3-an vannak, 1,5 percig Baron buffal tudják vinni a léneket. Ez konkrétan egy 1-2 az LNG javára, de akár mondhatom, ez is 2-1, ez szerintem itt meg lesz. Ez szerintem itt meg lesz. Szépen csak tartani kell a izét. Ó, mondjuk a Gnárnak milyen jó damja van. Az Onya az jó, E betű jó, Zikának nincsen flash-e, de nem is kell neki flash. Nem mondod komolyan, 4-en nem tudják megölni Zikát. Mindjárt E betűvel megint pörög egyet.
Atyavilág, még milyen lifesteal van. Mennyi időt tud húzni? Topon beviszi addig Ari. Inhibitort, minden tornyot ugye nem tudták bevinni. Hú! Mi a fene volt ez a Jax? Atyavilág. Atyavilág. Hát nagyon megszenvedtek ezzel a Jax-el, nagyon durán tankos volt, és most a topon is 2300 gold, jungle is 2008, minden tartja magát még 1200-zal, de itt most jelenleg a Gnár volt az, aki ledúrta Zikát, csak aztán elkezdett zonyázgatni, elbetűt pörgetni, aztán mindent kiszájsteppelt, esi ultit is, de még esi ulti van már megint. Kemény volt. Kajsza 3-0-ban van, érdekes buildet rak. És full mixed damage-re ment, tehát azért AP-ból is már azért egész jó sebzés van a W-vel meg a Q-val is. WBG have lost game 3. LNG have come up the victors. The second one obviously in the regional gone a little bit trickier for WBG. They had just played the day before in the finals. 5000 gold diff van, Baron az lejárt, Sárkány az 2 perc, Baron 2,5 perc. Kérdés, hogy mivel a top az pushol, ezért a topot ott is lehetne hagyni. Jaxnek van teleportja, biztos, hogy boton fog menni. Ellenkező lénen kell menni ilyenkor, amikor az egyiket már bevitték. Miden éppen szépen lassan pusolják vissza a lént, mindegyik lénen akarnak egy kis priót tartani, viszont a topon nagyon kitolja a Vibo. Jax az freebe viszi botot, és már tudja a Gnár, hogy jó, oké, oda kell, hogy menjen. Nem tudom, hogy ezt a 2 percet meg akarják várni, meg ezt a 1,5 percet. A Vibo mehetne szólra, hogy az LNG megy Baronra, nem tudom, hogy ez egy jó trade lenne nekik amúgy. So crucially, blyyyy is about 300 gold off his death cap. Okay. I think you wait for that amount of gold and let him buy it before you fight. He's pinging top wave. He'd love to try and get it. You can see that that's what they're waiting for. Hát ez a Rabadon. Orionnának az a Rabadon lenne a 4. item. Ha az megvan, az nagyon kemény lesz. There's only the sapling on the top side. They need to spot out this Nocturne. Charm wide from Scout. And look, there's the ping onto the top wave. He's going to it quickly. He knows where Scout is Orionnát akarják hagyni, hogy egy kicsit farmol, hogy meglegyen neki a Rabadon. Igen, blyyyy az még szabadon tud itt járkálgatni, nem nagyon tudnak itt vardozgatni. Megvan a Rabadon neki. Most megy is hazaérte, gondolom. Teleportja is lesz, de nagyon deep wardja nincsen. Oké, figyeld! Oké, ez mondjuk szépen ki lett dodge-olva. Hát itt szerintem ebből csak egy sari lesz, itt nem akarják erőltetni. Aha, Arinak mondjuk atyavilág. 2 gombot megnyomott, és majdnem a 40% HP-et le tudta vinni. Ez egy 5v5-ös teamfight, hogyha ezt... Hát nem tudnak oda menni. Ezt el kell engedni, igen, főleg a Gnár nincsen nagy formában. Az a durva, a toposoknak 300 farmja van, az aldékérik 430, 441, 395 farm az esinél, miközben ők állnak vesztésre. Elképesztő. Elképesztő, ez nagyon durva. Ez rengeteg. Hol a fejében farmol ennyit? Na! És akkor az LNG azt mondja, hogy oké, elvittük a sarit 3-3 az állás, most már freebe mehetünk a Baronra. Topon ott vannak, ugye bepusholt Minionok ugye az inhibitor miatt, a boton a Jax az tud pusholni. És a Gnárral az a baj, hogy megint minignár lesz, most hazamegy, nem megy haza, Zika az itt marad, innen hogyha elmegy, akkor biztos, hogy a Zika az itt végigbe viszi a botot, és akkor lehet azt mondják, hogy jó, akkor nem is akarnak teamfightolni, csak húzzák az időt, és akkor Zika viszi az egészet. Zika azt mondja, hogy jó, fut felfele, lehet, hogy be tud menni midre hátulra, de nem, inkább hazamegy, vesz egy itemet, és jön vissza teleporttal. Kérdés, hogy hova? For WBG to know if they can engage or not, because where's Zika? Is he flanking us? The arrow wide again. Light has not been on target with them, no bullseyes yet. Mik ezek az esi ultik, bakker?
A legdurább tankhengre akarnak ilyeneket ellőni. That is really the most like guaranteed attempt that they can make is just keep throwing out these Ash arrows. Maokai ult is so slow moving. Breathe doesn't have extra time to come up and be the one to start it out and look for it. Oké. Ott bepusholta szépen Scout. Hazamegy, van teleportja neki is. Jax se használta el a teleport, ő is visszafut szépen. Jó látni, hogy mennyire jól használják ezt a teleportot, meg itt az egészet. It's the few moments before the drop on a roller coaster, right? We all hold our breath and hope that we see one final calamitous 5v5. Crucially, the WBG have found access into the pit. The sideline pressure has disappeared for now. The Baron is started. Ezt elkezdték gond nélkül. Jax tolja botot, de már jön is teleporttal vissza. Na nézzük, 5000 HP-n van a Baron. Nézzük, odaérnek-e. 2000 HP, elviszik a Baront, Esi tudta elvinni. Kipörög rá a Smite is. Hoppá! Mi a fene történik? Milyen bombó kombót nyom? A WBG Gaming milyen bombó kombót tudott nyomni? Túl fogják élni, 5-0-ás csere, és Baronnal tudnak menni finishelni. Ez ennyi volt. Ez ennyi volt. Egy teamfight. És fordul a game. 2-1 a WBG Gamingnek. Mi a fene történik? 2-1. Atyavilág. Atyavilág, mi volt ez? Hú, ezt a teamfightot még egyszer nézzük már vissza, ez nagyon jó volt. Azta. Szép volt, srácok. Ez nagyon jó volt. Ez elég jó volt. Itt ezek az SU ultik, hogy non-stop vannak, amúgy imádom, nagyon jó. Nagyon kemény volt. 88 sweep. Ez mindenkinek ott van a hátulján, vagy ez csak egy kedvenc szám, de az valami szponzor lesz. Na, ezt mutassák még egyszer, mert ez egy elég kemény. An incredible fight from WBG, an incredible game, and we've got more right after this break. Hali! Itt kájtolt, és az a Jax stop ulti van is. Mutassátok. Replay-t akarunk, nem lesz itt replay? Reklám lesz. Amely reklám lesz, utána lesz replay, mi? Nem baj, akkor megoldjuk másképp, szerencsére vannak itt módszereim. Hozzá felüljük, hogy LOL e-sport. Meg az élő közvetítés, és akkor itt vissza tudunk tekerni. Lehetne ezért Twitch-en is ezért visszatekerés. Hogy vagyunk? Erre tudok itt ezt állítjuk, ezt itt megnyitjuk. És akkor így itt ide kicsit visszatekerő. Na, ez kell itt nekünk. Elkezdték. Na, itt van Light. Őt kell nézni. Gyönyörű ultit nyom a Jaxre. Tehát már itt egyből Zikát arcba lőtte, aki egy picit ott átsorgott. Ez pont arra volt jó, hogy a Baront így relatív free-be el tudták vinni, főleg, hogy kettő nők ott maradtak. Oké. Oké. Ez a Gnár ulti mennyire epic volt. Wow. Isten, egy HP-val túlélte ezt a Jax-es kombót. Igen, ez kemény volt. Ja, ez a Gnár ulti, mondom, a Gnár, ez a Brit, ez nagyon jól játszik a Gnárral. Brit 6-ból 6-ot nyert a Gnárral. Nem sok Gnárt láttam, aki ilyen jól játszik, és itt valószínűleg az a lényeg, hogy a Gnár az ki tudja használni azt, hogy van meg a Gnár, és jókat tud ultizni. Nagyon sok Gnárt láttunk, aki lúzolt, azért, mert nem tudta kihasználni azt, hogy meg a Gnár, mert rosszul volt timingolva az egész. Itt tökéletes volt, mindig jól tudott ultizni a Gnár, meg itt legalább ultizott a Gnár. Mondom, ez a wombó kombó, ami itt van, ez gyönyörű szép. Ez gyönyörű szép, ez nagyon jól néz ki, ez a wombó kombó. Ez a csapat, ez
Ez másra van építve. Ez a Wombo kombo egy ilyen teamfightnál, egy baronnál, vagy egy sárkánál, ami egy kicsi szűk hely, és ott vannak 10. Ez sokkal jobban működik. Ez valami másra működik. Kemény. Kemény volt. AD carry diffek a gémek? Hát szerintem nem. Szerintem top diff az összes game. Szerintem top diff. Legalábbis az első 2 biztos, hogy top diff volt. Itt minden meg jungle volt a legnagyobb gap. Hát mondjuk most az AD carry-nél itt egész jól tartotta mind a 2 magát. Nem tudom, hogy most ez számított-e, de én topon ezekkel a splittelésekkel, meg a teleportoknál látom azt, hogy jobban összejönnének a gémek, mint hogy most itt az AD carry lelövöldözi dolgokat, de amúgy nem tudom. Passz. Jó, hát itt akkor srácok mindjárt megy tovább a következő meccs. Adunk rá egy kis hangot. 2-1 a Weibo Gamingnek. Nézzük az LNG tud-e visszajönni, melyik oldalt választják, az hamarosan kiderül. Itt majd nézzétek, hogy mindjárt lesz egy QR kód, amit majd mindjárt kiírja, hogy milyen kódokat lehet nyerni, meg kineket. Mindjárt jövök, srácok, kimegyek, megint járok egy kört, és akkor a 4. meccsel fogjuk folytatni egy ilyen 5 perc múlva. Menjetek messzire, hamarosan nyomjuk tovább. Flashes in, they're looking for more twisted advance. Paranoia on the back line, but the shockwave is absolutely massive. Xiaohu finds 4. Blast cone out from WBG, but he goes the wrong way indeed. Xiaohu takes the kill, Hung dies as well. Meanwhile, Scout is getting chased in by Chris. Scout flashes, but the Winter's Bite is icy and cold. Scout on the back line down to half HP, already Gala's dead. He dived in and he died for it. An incredible Gnar. Breed catches LNG out of the air and slams them into the wall. Breathe goes 6-0 on Gnar this Worlds, and it's Weibo on match point. And Jat, you were just telling me I have watched that last fight over and over and over. What do you want to show us? It was a banger. Let's pull it up right away because we have one team composition that spends the whole game scaling. Just keep it paused just for a second. So much of it is about Gala and Ari trying to get on Light and Xiaohu, and it's very important for Weibo when they actually get a fight, which was so hard for them to actually create, is that Light and Xiaohu stay apart from each other. Let's roll this fight right now and watch the moment that Gala goes in. It needs to be a one-shot for this fight to work, but when the original engage goes on to Xiaohu's Oriana, they land the charm, they think they can one-shot, he flies in, but he is, keep rolling it, able to get the stopwatch off right after that charm. It stalls, Gala falls, nobody is on Light, so Light can fire free onto Scout, and it ends up being a 5-0. That arrow as well, the first time didn't even catch that, but that straight on the teleport meant that they were a member down, and that could have been the difference maker in the damage. Yeah, and also people might think that the sign I held up as we came, like when in doubt Baron, was sarcastic. Let's keep rolling it again. Yeah, as we keep rolling the fight over, because I think when you look at these two compositions and the way that they work, this is so well designed to deal with the dive coming out of the LNG comp, right? So this is, the fight does not get split up the way that LNG would have wanted. And yeah, the big Gnar on the backside, but again, every time that they try to go in, Weibo's composition has so many answers for what they want to do, and I know
Chronicler, you were talking as we were watching this backstage. You're like, wow, they're learning what They're learning how it works. But they're learning what Maokai does in real time because, like, let's take a look at all of the drafts from both of these teams because I think it's really interesting what each of them have wanted to do, right? So we have the Nocturne and the Ahri, right, with the Jhin for setup. For LNG, again, we have this Jax, Sejuani, Yone combo. And then again, on red side, the Kai'Sa, Nocturne, and Jax. Like, all of them really, really want dive. Weibo has had such great answers for this. Yep. Like, this entire comp, Ori, Maokai, like, everything just, the Braum was doing so much work. And it feels like both of these teams have come out and been like, we have exactly what we want. Now we just want to play it out. And if it wasn't for that incredible mid-game sequence where LNG did take back control, right? Because that's when they did find the... we have way more global presence. We have the ability to dive on top of you. When Weibo wasn't set up, that could have been the game ender. But instead, I think that we're seeing what we said at top of day, which is specifically, there have been, throughout this tournament, it started out being very teamfight focused, then we moved to dive. And now Weibo is just drafting preemptively counter dive, and LNG just keep running into it. And that's the cool thing. Shox mentioned themes about good and bad trade deals. To me, the theme is one team thinks diving is the best way to play, the other team thinks absorbing the dive is the best way to play. And honestly, I don't actually know what the correct answer is because of how close these last few games have been. The Olympics were last month. You gotta stop diving, okay? Oh. I want to look at something as well because let's talk about Xiaohu just a little bit, right? My goat. His goat. Jad, take a look at this top lane team fight where the goat is blinded. He is. But gets his ult off on, I think, 3 to 4 people. He gets a triple kill. I mean... Absolutely. It gave them a lot of early momentum in this game. And if you watch this, it was an attempted dive onto a Meganar, which is already a bit questionable. But the biggest thing here is even when Nocturne flies in, Xiaohu just flies out with the ultimate and catches 4 people. You also see before this fight even starts, as that we see that the Ori ult go through, they landed the Ashe arrow again. Like, you wonder why they keep drafting this Ashe. Light has been so good with isolating people who want to dive in on top of you. I think that was the first arrow they hit, and then I think the second arrow, because a lot went flying, the second arrow he hit was the one in the final fight. And guess what? If those two are the ones then who cares? And the coach reaction was hilarious after that, by the way, from the Weibo camp. Because Ez a you see legjobb. that everybody's happy. We were Ez thinking best. they Ez just hogy had a lehet huge ez? discussion of with Xiaohu if tudjátok he was mi? allowed to get Orianna, if he was going to do good, and he's like, no. He Mi actually ez? did well. Ezt úgy szét fogják mémelni azt a izét, palit, mint az állat. Darabokra fogják szedni. We just got Liam from our stats team to catch up. He's now 5th in world's kills, passing Perks. He is 2nd in MSI plus world's kills, passing Caps as well. And he is tied for the 2nd most wins at Worlds with Deft. And also, Worlds is his worst tournament. So he's a 3-time MSI champion in 2 different roles, and historically has been the guy who comes to Worlds and falls flat on his face. And he's definitely trying to change that narrative. Made it all the way to finals last year. Csapatok ismét. They're shaky the whole time. They are. They're shaky the whole time, but they're up 2-1. That's how they get ya. Negyedik meccs fog következni. Hát most már a Weibo Gaming-nek szurkolok, ahogy ezek után olyan nagyot mennek. Olyan nagyot mennek, hogy LNG selects blue side. Ej, ez viszont baj. Az viszont baj. Mert akkor megint a LNG van a blue side-on, akkor ő fog nyerni. Mindig aki a blue side-on van, az nyer. Mi a fene ez? Kemény. Ja. Ez top gap. A toposok intézik a dolgokat, nem a izé. That's a nice LPL gold graph right there. Az már. The game that LNG won, Weibo got that exact trajectory. They just weren't able to close it out in that one, right? We had the worst trade deals that I've seen, at least in this quarterfinals. But if that hadn't happened, we could have actually been looking at a Weibo, which I think is the one thing that coming into today, none of us would have expected. No, absolutely. And look at it from the other side, right? This is an LPL versus LPL match. We talked about the team kills earlier, how the higher seed often loses out hogy lesz a BO5-ből 5. pálya, vagy itt a 4. pályán.
WBG Gaming bezárja a boltot. He made it here. We weren't even Most sure if lesz he'd ugye be ismét able a to make it szokásos here. He's such a massive draftunk. part of this team. He and Xiaohu have faced each other Pedig ugyanaz a so map, much. de These real, two tényleg teams mindig know blue each nyer, other mert most is nagy so pénz van az well. LNG-n. And we'll see if Weibo can Nyomtad a close nagy it out izét, now. bettinget. Milyen otcok voltak a csapatokra. Bementek az LNG-re, amúgy kisebb osznak kellett, hogy legyen. A WBG Gamingnek volt szerintem kevesebb esélye, miközben most ők jobban állnak, de számok ugye nem ezt mondták. Kérlek szépen, amúgy van statisztika erről. Mindjárt V2-ba megyünk, de megmutatom neked. Bejössz ide erre az oldalra, Games of Legends eSports, nagyon jó oldal, go.GG, és itt van meg tudod nézni, hogy World's Main Event. Letekersz, Red meg Blue Side win rate. 63%, aki Blue Side-on van, hogy nyer. Az mi? Az nagyon beteg. Vettek is 22-es otszalt vetted? Ja, ilyen live fogadás volt már egy-egynél, vagy mi? Na, szokásos pörög a izé. A V2 kamerát feldobjuk ide. Mehetünk is tovább. Ez vártak, ide nyomok egy izét. Jobb klik. Klikét. Nem is így, mindegy. Jó, hogy most van rá. Az mondjuk bátor. Mondjuk, mivel itt Blue Side-on lesz az LNG, így valószínű, hogy ezt megnyeri. Tehát 2-2 lesz. Nem tudom elképzelni, hogy mi alapján... Mikor mi alapján döntik el, hogy ki melyik oldalon van. Amikor először... Erre először... A WBG Gaming nyert. Ezt akarom megnézni. A WBG Gaming van alul. Nem tudom, hogy mi alapján döntik el a izét. Azt, hogy ki pikkel oldalt. Mert azt hittem mindig, aki fönt van. De nem hiszem, hogy az LNG Red Side-ot pikkelt volna. Mert a WBG Gaming... Nem mindegy, nem várom. Na és itt is vagyunk már Vétónál, nyomatják a gnárban, azt mondták, hogy jó, akkor viszlát. Nem kell nekünk ide többet a gnárotok, mert nagyon nagyok vagytok vele. Viszont ez igazából szerintem nagyon jó lesz, mert jó barát megkapta az auróráját. Brit viheti egyből topra azt a Jackset. Zika kihozta Scoutnak ugye a Jont. Hát Scout még csak egyszer játszott Jonnal, akkor amúgy nyert vele, tehát valószínűleg ott jó emlékei vannak. Ja nem, bocsánat, már kétszer, de mind a kétszer nyertek. A Sejuval nagyon nagyot ment, blyy, azt már láttuk jó kombóba, és akkor Zika nyomatja fönt a izét. Renektont, csak azt mondták, hogy live most Ezrig lezzen egyet, ami teljesen jó, mert az egyik legtöbbet játszott karaktere itt a Worlds-ön, 4-szer játszott vele, minden 4-szer nyert, tehát ez egy jó sztori lehet. Kajszát kibannolják a túloldalt, Gala ne hagyjon, ne tudjon Kajszával rambózni. Hát igazából a Jin meg az Ash van, aki még ott szóba jött szerintem a Galánál. Más nem hiszem, tehát valószínűleg az egyiket kibannolják. Kibannolták Baromot, akkor nem esít akarnak hozzá, akkor viszont szerintem itt Jint kellene bannolni. Jint kellene bannolni, mert hát nem tudom. Mert akkor esélyt biztos nem hoznak. Thank you. Közben Csatkovics, hajrá, kösz szépen itt az on-screen celebration-t. Köszi itt a supportot. Utolsóban következik, esélyt ki is bannolta a WBG Gaming, és akkor itt a túloldalt, meg ugye neki kellene bannolni. Hát vagy egy supportot, de szerintem inkább azt az erdős fogják bannolni, ami Tarzanra kell bannolni. Tarzannál ugye Skarner már ki van rakva, Maokai még bent van, Iver nem, és nem foglalkoznak vele, ők inkább supportot bannolnak. Hát Ezreal mellé mi lehet? Rakan az bent van, Launát bannolták, Bromot bannolták, Renáta bent van, Rakan nem is gondolkodtak rajta, aztán Rakan tehozták, és akkor túloldalt kell egy adékre meg egy support. Hát Galának a Jin lesz szerintem kipikkelve. Nagyon mást itt hirtelen nem látok, és Hank pedig rállezni fog.
Ennyi a sztori. Hoppá! Egy újabb 40 csíres on-screen celebration. Let's go! Köszi Csackov is. Hajrá, hajrá! Nyomjuk neki, köszi a támogatást, nagyon kedves vagy. Szotyi érzi itt a kajának az illatát, aztán egyből szalad el ide hozzám. Hoppá, és közben várjátok, Nautilus izét hoztak, supportot. Aha. Nautilus support van, nem rel. Smoke egy jungle, Tarzannál ismét. Hát ha meg lesz 2-2-re, hát ha meg lesz 2-2-re. Jaj, de jól néz ki az üzeneted, nagyon adom. Jó, ez a kis effekt, amit itt izé kaptál az üzenetedre. Hát figyeljetek, bármi meg lehet. Ez a vombó kombó. Hát akárhogy nézzük, a kék oldalcsapata mindig valahogy egy fokkal szimpatikusabb nekem. Valahogy jobban tudok azonosulni az LNG-vel. Egy baj van, nincsen AP-juk. Nem tudom, hogy ez mennyire lesz probléma, és mennyire tudnak armort venni a Jax-szel, Maokai-jal és a Rakannal, mert a Sejuani-nak oké, hogy egy kevés AP-ja, de annyi nincsen. Ha el tudják húzni szerintem sokáig, akkor be tudnak vásárolni a armorral, meg ilyen cuccokkal, akkor az lehet, hogy akár problémás, és ezt nem tudom. Meglátjuk. Meglátjuk. Negyedik meccs következik, srácok. Ott pörögnek az ököapacsik, ez az, hajrá, nyomjátok, szuper. Akkor a kamerát egy picit leveszem, mert érkezett egy kis kaja. Igaz, hogy itt a stream elején is ettem 3 órája, de azóta már ismét éhesek vagyunk, egy kicsit eszünk. Itt is vagyok. Negyedik meccsbe vágunk bele, aztán pöröket a szurkolás, pöröket a hype chaten, amelyik csapatnak szurkoltok, azt kell beírni. LNG játszik a Weibo Gaming-el. Let's go! Negyedik meccs. On the table, and for LNG, they have to step up here in game 4. And for Weibo, they just got to keep doing what they're doing. Hoppá, elég gyorsan is indult itt a game. Nézzük, hogy lesz a First Blood, eddig mindig volt valami adok-kapok az elején. Nor top esports. Obviously they lost to BLG in the end, but then they beat JDG in the qualifiers. Everyone thought Weibo wouldn't even make it here to Worlds, and on the back of a player like Xiaohu, who has now tied the second most wins at Worlds alongside Deft, and the second place kills across Worlds and MSI, having passed caps for that honor. I think a lot of people, you know, you overlook Xiaohu because sometimes he can be a bit quiet. In some Nézzétek ezt a képet alul. 100 win van Fakernél, Sao-nál 61, Deft 61, Ruler 60. It's crazy to realize the accolades that he does have domestically and internationally, and very rarely do people put him as best mid laner all time alongside that of Faker, because it's hard to, it's understandable. Because he hasn't got what they truly covet, the World Championship. Yep. And so here, this run so incredibly important to Xiaohu, because it was a rough summer for him. It's a rough year, so if they're able to keep this streak alive, these Weibo miracle runs that people have, honestly, you should be getting used to these by now. Last year Worlds, in playoffs like you're mentioning, see if Weibo can keep the magic szokásos lane swap pörög. Érkezik majd a teleport botra. Kíváncsi, hogy ez mi lesz. Úgy, minden az elég nagy adok-kapok van, Zikának majd a HP-re, sem. Xiaohu leveraging his passive beautifully, bullying LNG's solo laners out of this lane, but they get the push. That's what they wanted. Level 2 secured, the TP's gonna come through. LNG, they have 3 members on the bot side. It's gonna be a dive. He doesn't have level 3 just yet. No, it's not. The wave is too thin, and they decided to call it off. Yeah, they know Crisp is on the way. Crisp tudom, acquired his level 2 already in that mid 2v2 that we were watching, and so they are not going to make the mistake of trying to force the dive here. Hoppá! A crack betöréséhez is kell más sem, akik szok farmolni, akkor eddig játszottam a Big Time-mal. Köszönjük szépen nekik a lehetőséget, akkor most már játszanom is csak el vele. Jön menü? Édes burgonya, majd nézzel meg ilyen csirkemelt csíkokkal, isteni finom. But the bigger situation to acknowledge in this swap is that Zika was much later on the TP
than Breathe was, meaning he's a full level down right now. And he also, I mean, he's not at risk of getting dived, of course. He's isolated against Light Ezreal. But Breathe on the Jax in a very comfortable spot here in the early game. And honestly, WBG pretty happy with Light getting solo experience up on this top side. And has a pretty good Nyomattam a crack törés? Persze, hát most 2-3 naponta belépni, fél percre az semmi extra. De volt, amit elfelejtettem, aztán kimaradt, de eszembe jutott, akkor megcsinálgattam. Csak ugye nem stackelődnek a mokórák, hanem ami egyszer leesik, és amíg nem szedett fel, addig ripperolni. Hát jó, ott volt, hogy kimaradtak dolgok, de néha azért összeszedegettem. Csak hát semmit nem ért, tehát nem tudom, hogy az még valahogy életre fog kelni az a játék, de még nem tudom, mi lesz vele. Is 2 camps down, and it looks like blyyyy should be able to path down towards the bottom side to get himself a double scuttle. Tarzan will go back towards his red. blyyyy might be able to gank Xiaohu in the mid lane here. At least burning his flash would be huge. Scout trying to build up that mortal still. Q3. Jaj, de gyönyörű, nagyon szép. Azt a flash, azt azért ki kellett nyomni. Az Ika is baj van neki, hozzá kell menni, csak nincsen teleportja. Potentially a play once Scout gets level 6 in the mid lane. Light though keeping his pressure on the top side as blyyy's top support combo. Hát Csatkovics én is ugyanígy gondolom, aztán majd meglátjuk, hogy melyik csapat fog jobban játszani. De mondom ezt, hogy a blue side-on a win rate az 64%, az undorítóan sok. Nagyon kemény, hogy ennyit számít, hogy melyik oldalon vagy. This is really well played by the LNG support. 1 minion down will be 2. 3, well, he gets the experience from the third, does Zika. He'll be very happy with Hung's sacrifice of HP to keep his minions around. Yeah, every little bit of experience really matters once they match back up. If he's going to go toe-to-toe with Breathe once again, you assume that Breathe on the reset will head back down there. Yep. So it should be that. Meanwhile, Tarzan on the Maokai is on bottom half of the map right now as well. So much pressure here though towards mid lane. Erre nem jöttem még rá pontosan én se, hogy mi alapján megy kivel a side-ot. Mindig a vesztes, de az oké, hogy mindig a vesztes, de akkor az elsőnél kiváll a side-ot. Azt nem értem csak, hogy hogy van. Erre nem jöttem rá, pedig az előbb pont ezen gondolkodtam én is, még ez egy kérdőjel a fejembe is. Én nem néztem utána. Has to call Hung over to help him so he can take the wave at tower. But overall, a very quiet early. Yeah, where's my level 1? Yeah. Where's my 5v5, Betty? So far in this series, it's been a bloody affair. These teams have been no strangers to getting down and dirty. Normally teams take time to warm up on stage. Feels like they've just been cooling down, you know? And it does often happen when you get towards match point in a series like this, right? Both teams calm down. You don't want to throw the game level 1 by overstepping. Light jumping onto Gala has a level advantage in that top side right now. Scout has no teleport, so his recall right now. Sima 3-0-ás volt, grab lehetne, de nem akarják erőltetni, egy elég nekik. Kemény ez a Renek Tom mid. Because they see that Breathe with no teleport on the Jax is still pushing the wave in. That was smite invested from blyyyy though. Na, First Blood. Főleg a First Blood, Tarzannak ki kellene jönnie, van flash-e. Renek tanulni. Ki az, aki ott kívül, ez biztos, hogy meghal. Hoppá, 2 LNG is. Igen. Szép, 0-2. WBO Gaming, ez gyönyörű szépen. Megjátszott a 2-1 a Void Grabok is. Ez kemény. Az kemény. És le tudta denialni magát. Szép. Hát ez érdekes volt. LNG ezt nem játszotta meg jól. Goes to invade as well before getting his recall off, and that ward that he just dropped here behind Krugs will see the next clear and allow them to continue tracking blyyyy after the reset. We'll track Scout though, getting some turret plate money at the very least on the bottom side of the map. It is Yone. You have to be worried about this champion always, but here's the setup. It was just weird from LNG to decide to keep taking this fight, right? Because your AD carry's nowhere near the battle. You know you don't have TP on your top lane. Yeah, the curtains can open, but already 2 people are dead before anything really happens. Yeah, I completely agree.
you know, with Gala there up in the tower, like Jin can open up the ultimate, but it's so little, so late, and so much damage. There we go. Daney with the great reactions all series long. We return to live, and at the bottom of your screen, if you're an LNG fan, then it's a scary situation to find yourself in. Minden piros alul az eléggé para. A WBG még minden lénem vezet. 400, almost 500 gold lead for Breathe on that Jax, already scaling up 1500 gold itt 8. percben. Hát így folytatják, akkor ebben nem lesz srácok 2-2. Continue to do so. Across the board, leads for Weibo, and LNG found a little bit wanting. Weibo will be able to get the Drake as well. So this is 2 grubs, a dragon, 2 kills, almost a 2,000 gold lead, currently sitting about 1.5k their advantage. And really nothing for Weibo so far. They will start scaling up towards first items. You know, Yone on Blade of the Ruin King feels like a much more powerful champ than he does before you get there, but it's still a little bit of a while away. Scout is looking up towards this top side though. Breathe does have flash. He'll walk towards the river to try and get some vision and make sure that he's not being collapsed on. They're certainly going to have to do something to change the direction of this game. Of course, our next grub spawn, that might be an opportunity for them to do so. Have to have a much better setup for it though. I mean, they do have the summoner spells to do it. Meanwhile, bottom side, Crisp here trying to get that deep vision. Again, Weibo have been so good at replacing their deep vision, allowing them the extra information to set up these plays. Nem kapta meg senki. Bombardment from bottom side, constantly keeping that up. Doing it blind as well. It doesn't actually have vision around that corner. You can't quite see exactly where Hung is, but still hits him with a Mystic Shot with the True Shot Barrage. Weiwei trying to cover this top side. May look a bit of damage. You can sneak in here. Zika clearing out the minions to make sure that Weiwei can get a little bit further forward. But with Crisp on his way, it may just be cover. Breathe goes in with a Ajaj! Nagyon szép bait volt Zikától. De nem mondott komolyan! Nem mondott komolyan! Úristen, de gyönyörű volt. Ez a Jacksek, hogy mindent túlélnek. Kemény. Gyönyörű volt. Ügyes nagyon. Én fejemben már rögtön azért leves volt. Weibo hold on to their lead for now, but a really nice idea there from LNG. Yeah, the lane gank from Weiwei sneaks in through the side brush with the Sejuani. I mean, this is what they invested their whole draft into. Top 3 picks, Renekton, Sejuani, and Yone. You know, so much synergy there. And yet, unable to get any kills with them with the early skirmishing power of the Sejuani. You know, the lane swap, of course, going a long way, but now the second pack of grubs that we have been looking forward to. After the reset here, they'll immediately start it off again. Engage going in as they look to try and catch up. Szegény nem tud, azt levadásszák 1v4-be. Nem tud elmenekülni, Frips nagyon szépen előre megy. Support elviszi, autoatakkal. Amikor még lesz egy dupla V-je. De van nem laj, hali. Ajaj. Megvan. Ki is tud jönni. Nagyon szép. Nagyon jó vagy, Crips. Nagyon jó a Kenny. Közben... milyen sima. 4-0. 2000 goldi. És 5-1-es volt grabok. Gyönyörű. WBO Gaming best. Nagyon érzik ezt most. 5 bonus here and the extra kills. Crisp exerts support dominance. That is. Tarzan's able to find the initiation onto Hung. They get the early advantage in the play, and Weibo now with control of the grubs, control of the dragons, and control of the series. The way that this game is going, it feels like that it's just a matter of time for Weibo. They're playing with such confidence, with clean execution. Xiaohu, a player that was so monumental on the Orianna in the previous game, now stepping up once more on the Aurora. Délutáni ebéd. But I feel like that you can never afford to underestimate LNG with the direction that the game is going. As long as this Yone is in the game, they still have angles to turn it around. It's good you put me in check, because right now I am underestimating LNG. Weibo just seem to be surging right now, and they're trying to play off their advantage.
Ettünk, és nézzük, hogy Zikát hogy dive-olják. Sehogy. Nyomta az ultiát, ultival nem akarnak oda menni. Nagyon tetszik, hogy a WBG Gaming mennyire tudatosan játszanak, és nem akarnak hibázni. Maokai ulti jön! Teleport, azon milyen szép teleport volt amúgy a Jax-től az utolsó minionra. Atya világ. 4v2-ben vannak ismét, mert a Gina világ végére ultizik, de azt simán felfogják, az nem sebez semmit. 4v2 mobok vannak. Hopp, az még mellé ment a spell, ez megvan. Egy megvan simán, vagy beragadt a Jax, sajnos az ott ragad. És ennyi. Hát figyeljetek, ez 2-1-es csere volt, és szerintem megérte. De minek ment bele, így is hát voltak, még mindig kell egy idő, jó, hogy Gin elkészül. Hát... lassan fog elkészülni, azt mondjuk meghagyják a Ginnek. Így mondjuk biztos, hogy gyorsabban fog elkészülni, hogy most kettő... Most kapta a 2 killt? Igen. 2 killt kaptak, mind a 2 a Ginnél van, az ami nem rossz, de oda még azért kellenek, hát ha megnézitek azért... Az jó volt az Aurora útja, amúgy. Diadori, jó reggelt, Halihali. Nem volt a délutáni siesta. Igen. Jött a Gin lövöldözés, de hát kevésnek bizonyult. And Hung actually with a nice pullback there onto Breathe, ensure that they get the kill on Jax megvan. tower. And yet still, I feel Lecsízelték like ott. Xiaohu is Azt a milyen kis kölök van ott on középen. this Aurora is going to be such a big problem for LNG to deal with later, and he continues to get kills, continues to get De cuki richer Istenem. and richer. Malignant's done here, like the ultimates are just going to keep coming. Replay az öröméről. Jó lesz majd az Obiba, vagy Obiba iskolába izének. Tablóképnek, vagy ilyen mókásképnek. Új, mi ez a statisztika, oda nézzetek. Az a gyerek egy féker projekt. Féker projekt. Na. 2000 gold még mindig van, ami hirtelen 3000-re növekedett, aztán visszacsökkent 2000-re. Viszik be a tier 1-es tornyokat, viszont itt megint viszik be, akkor ismét fentebb ugrik. Igen, és akkor még le se rakták a ráadat. Foxék meccs nagyon jó volt az eredmény, függetlenül mind a 2 csapat olyan szép dolgokat lehetett látni, és akkor még a mai napról nem is beszéltünk, nem Laj. Pankáik ellen fogják ma nyomni, 21:30-tól, 20 órától megnyomatja Chris meg Shuri. Nagyon kemény lesznek a mai napon. Nagyon hosszú lesz a mai nap, de brutál király lesz, tehát nagyon várom már. 2 kasztert szerintem egyikőtök se fogja kitalálni. A tippelnetek kellene, de megadom az esélyt nektek. Van 7 darab... Várjál? 7 darab kaszterünk van. 7 darab kaszterből ki lesz a mai 2 szerintetek? Ugye a 21:30-as meccset fogjuk leadni, a 20 órás meccset nem tudjuk, mert az, ha nem végez, akkor a 21:30-asról késünk, azt meg nem akarjuk, de ott szoros meccs lesz, akkor 3 pályára mennek, akkor simán lesz 2 óra, meg OT. Tegnap mondjuk nem volt annyira szoros, mert 2 óra nyertek. Hello volt, most értél haza, hogy vagy Bazsi, hogy vagyunk? Kérlek szépen most volt a stream elején. Hoppá, várjátok közben itt Tarzan nagyon gyorsan el tudták kenni. Az amúgy nem rossz, viszont Gala az AD carry. A Jax az darabok reszi, hiába flashet ki, a Jax még ott le tudta pont ütni a levegőbe. A Jax a világ végén próbál túlélni, de 3-an rámennek, Rakom még életbe tudja tartani egy picit. Zika az, aki egész nagy damot kinyom rá, viszont hát ott hátulról a mides meg az AD carry free-be csak szaladgál. És tudják vinni, hát srácok, ez 3-2-re viszont be tudják vinni a botos tier 2-t, és még akár a tier 3-at is, hogyha akarják. A WBG Gaming nagyon halad, 4000 golddal mennek, és ezt a teamfightot ismét ők nyerték. Kemény. Azt se tudod ki a 7 caster? Surányi Balázs, Spray, Hemi, Joker, Memeske, Jani, blyy. Ez game over, right? Én azt mondanám, Flash Knight, igen. Azt mondanám, itt a WBG Gaming az
Vagy nagyon készült az LNG ellen, vagy csak szimplán LNG ballába kelt fel WBO Gamingnek live game. Nagyon jó. Nagyon jól játsszák meg. Nézd meg, Ezreal meg a Izzy Aurora hátul van, senki nem fókuszálja őket, és free-be nyomják az egészet. Túl erős ez a Jax is Ezreal. Hát a Jax az mindent széttankolt. Jint a nullába darálta. Ja. Az a nem lehet, mert túl jól ismersz. Nézd meg, Aurora 3500 dam, SG 3000 dam, Jin 508. Nem baj, legyen, csak igen, mennél edzeni? Helyes. Hát amúgy szerintem vége lesz. Nézd meg. 6000-es gólt különbség, 18. perc. Ami vártak, mert nagyon korai. Ilyen hamar nem jártunk még szerintem itt. Tehát annyi gyorsan is nézem, hogy pontos infót tudjak nektek mondani. Ugye a Worlds-en a leggyorsabb meccs, az hány perc alatt ért véget. De amúgy Dóri, amúgy köszi a kérdésed, minden szuper, tényleg nagyon sűrű volt a mai nap, és még hol a vége, de nagyon jó. A sztori és a Worlds-en 20 perc, 58 az MDK versus GAM. Hát 20-58, hát nem biztos, hogy meg lesz döntve. Na akkor mi is van annak, aki találja? Azt megnyerted. Bármi is, az nem laj, az a tiéd, mert megnyerted. De mondjuk azért fél segítséget kaptál, mert a kasszereket felsoroltam. De ahhoz képest, hogy a felébe segítettem, úgy szépen meg lett. De igen, Memeske beugró pankáiknál, Hemmi tegnap volt, Spray tegnap volt, Joker az Observer, tehát a 4 kaszterünk kiesett. Surányi Balázs, nem tudom, hogy velem izú amúgy, tehát max ő lenne, de igazából így, hogy majdnem 4 kaszterből nincs itt 4, Janival. Janival lenyomjuk a ma estét, ami azért lesz vicces, mert én amúgy a grafikát szoktam csinálni, meg a szervereket, Jani a streamet csinálja, meg a hádot intézte, meg azt nézi. Végül is van 2 monitorunk, meg 4 szemünk, meg 4 kezünk, nagyon simán még a kasztolást is lenyomjuk itt. Mi az nekünk? Ez konkrétan nem úgy. Na, nagyon next level, amit történik, de meg kell oldani, és meg is lesz oldva. Na, és ebben 20-37-nél vagyunk. A Baron az ott vardozatlanul ott van az LNG-nél. Lézumap, mennyi lett a vége killegbe? Emlékszik valaki? Én nem. Nem tudom neked nézni szerintem. Ha vársz egy kicsit. De nem biztos, mindjárt megnézem. Egy negatív van szemedet. Na, micsoda nem laj, figyelek. Ugye, hogy van olyan meccs, amit nem tudunk kasztolni, arra gondolsz? Az előző meccs az... mi ez? Az 10-20 volt a killek száma. 10 kill volt az LNG-nél, 20 kill volt a... Jót nézek, várjál? Igen. 10-20 volt. Az első meccs az 12-13, aztán 21-13 és 10-20. Igen, ezek. Lehet megnézni ezt a bossness. Nem ezt akartam, ezt akartam. Copy. Paste. Ezt akartam beküldeni. Meg mire gondolsz, nem laj, hanem erre. Negatívum. Mert igen, ez egy fokkal negatívum, hogy most például Suri meg Krisztián játszik 8 órától, de egy Krisztián az MSB csatornán sajnos nem is tud szerepelni, mert ugye nem tudjuk ezt így megoldani, mert ugye hát Janinak is, meg nekem is kell streamelni, és ebben az egy hónapban így a saját streameinknek a száma az egy picit azért megcsordul. Mert az MSB-vel kell foglalkozni, és ugye egy héten
ugye 5 meccs van, abból 3-4-et adunk le, így 3-4 esti streamünk az így repül a levesbe. Sokkal színvonalasabb a sorozat, de szórakoztató volt a régiek, hogy nem volt minden csapat 2-3 pro hívott játékos, minimum 3 kellős. Hát minden csapatban egy nagyon jó játékos van, mert ugye az MSB egy alkalmával mindenki elhívta a haverját. Viszont ott, mivel kikaptak, ezért úgy voltak vele, hogy az MSB2-re már nem biztos, hogy a haverodat hívott, hanem inkább azt a ügyesebb játékos. Viszont vannak, akik így is kikaptak, és az MSB3-ra azt mondták, hogy most már elegük van, hogy a haverjukat hívják, ők akkor már inkább olyat hívnak, aki jól játszik, és ezért vagyunk itt az MSB3-mal, hogy ilyen csapatok vannak, mert nem lehet ezt megszabni, hogy mi a határ, hogy te jöhetsz, de te már nem, mert nem tudod azt mondani, hogy oké, 3000 euró alatt jöhetsz, 3000 euró fölött nem jöhetsz. Van, aki nem is fészítezik, van, aki nincs is olyan haverja, tehát nem tudod megcsinálni azt, hogy ezt jól bebalanszold. Nem egyszerű, és nem találtunk rá megoldást, ezért minden játékosnak megnéztük az átlag elóját, és alapajánlották a csapatok megcsinálva, tehát van, mindegyik csoportban vannak erősebb csapatok, és idézőesen gyengébb csapatok. De ezzel nem lehet mit kezdeni. Sajnos. Ezzel nem lehet mit kezdeni, sajnos. Nem tudom, hogy jövőre mi lesz ezzel, vagy hogy ezzel mit fogunk kezdeni, de ezzel mi is tisztában vagyunk, de mi nem a szórakoztatósága miatt vagyunk ezzel a bajban, hanem azzal, hogy az elején még direkt Dead Foxot se hívtuk, meg iBLYYt se, aztán azóta már iBLYY is itt van, meg Dead Fox is itt van, és most csak ennyire vagyunk attól, hogy most már tényleg mindenki Magyarország legjobbjét is hívja, de hát itt van tényleg Flash is, tehát amúgy tök jó, hogy ilyen nagy nevek itt vannak, csak nem ezzel indultunk el, aztán mégis itt vagyunk, de nem tudom, hogy ezzel mit lehet majd csinálni. Egy picit kinőtte magát, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz vele. Hello, ebben van Féker? Nem Patrik, Féker a T1-ban van, aki szombaton fog játszani a Top eSport csapat ellen, tehát szombaton 2 órától játszik majd Féker. De nézzük a mai nap utolsó teamfightját, WBG Gaming egy Baron fight előtt, nagyon szépen blyyyy kiszedik, 4v5, nagyon jó volt a jó ulti, Zikát fogják levadászni, nagyon jó volt az Aurora Zonya. Ennyi volt, Henget levadásszák, Zika onnan már nem fog tudni visszajönni, Ezreal Flash-sel, izomból mennek a Jax, 1 HP még valahogy túléli, de aztán mégse. Az alvékerré menekül, meg a mides. Ezreal max manán. Ezzel a bogyóval azért tudnak menekülni szépen. Hát így viszont nem lesz még finishelés, mert még húzzák az időt nagyon. Na? Oké. Ketten vannak egy ellen, 3-an vannak egy ellen. Ennyi is volt. Ezreal 6-0. 2200. 8000 gold különbség van, srácok, aki kíváncsi volt a meccsre, az most már tényleg mehet, mert ezt a WBG Gaming nyerte. 3-1, de még itt egy utolsó teamfight-ra itt vagyunk. Hát nem tudom, az LNG-nek milyen csodát kellene csinálni, hogy így nem vissza tudjon jönni. De elképesztő kemény, hogy miket mennek. És ahogy itt az egyik Baron fight előtt végeztünk, most egyben jön a következő. Nézzük, hogy ide fognak érni időbe. Útjuk amúgy vannak újra, majdnem mindenkinek, még 5 szek a Mókájnak, az 3000 HP, ez a Baron, azt gyorsan el kell jönni, mielőtt bármit csinálni, de csak mindegy, mert meghal az enemy jungler, és onnantól kezdve nincsen vége. Maokai elvitte a Baront, pusolják majd mindjárt itt topot, ott van egy tier 2, hazamennek, bevásárolnak 3 lane, 1-3-1, GG/VP. Arra gondolok, amikor Feketénék játszottak és a játékcseten hülyeskedett a két csapat egymással. Azt mondom, most is nyomatják, csak a HUD-ot látjátok, és nem a game chatet. A game chatet én szoktam látni, ott most is szoktak szórakozni egymással. Csak mivel már profi a közvetítés, ezért a sima chatet nem látják. Hogy az Ezrealt így békén hagyták végig? Hát nem tudják. Nem tudják sajnos elkapni. Nem tudnak odáig eljutni. 9000 gold különbség, azért az nem kevés, nézzük csak meg. De hova tűnik ez a izi bővítmény itt, hogy azért sosem működik? Ismét F5-ölünk egyet. Így befrissül. 9000-es goldi.
És az a durva, hogy nem is az SG-se bestökött, hanem az Aurora. Ez a durva, hogy az Aurora az, aki nagyon megy. Jax az E-betűjével letankol mindent. Kemény. Na, hát van baronunk még másfél percig. Topon megy a Jax, négyen vannak miden, Maokai kinyomja az ultiát, és nézd meg, onnantól kezdve négyen ütik Maokait, Maokainak full HP van, Galazak egyedül tudja sebezni. A Jax nincs is itt, és nyerik a teamfightot 4v5-be. Mi történik itt? Jaj, de gyönyörű az a Maokai csúszás, ez ennyi. Itt ért véget, srácok, a mai napi BO5-ünk. Wow, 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 wow! Scout! 5-1-be! Felélet! Mi történt Scout-tal? Egy laza triple kill lenyomott, de hát ez most a semmiből jött. Kemény. Igen, a Jón barát azért nem véletlen jön. Hát ő az egyedüli játékos, akinek amúgy bármi köze van az LNG-be, vagy aki bármit tud csinálni. De nézzétek, Scout barátot! De nézd meg, négyen ütötték a Maokait, ez semmi. Full HP-n van. Scoutot nézzétek. Crips egyből bemegy oda, igen, kicsi charm. Gala barátot lekapták. Igen, Scout. Azt mondja, hogy na let's go! 3 embert feldob. Wow, az mondjuk azért nem volt rossz kombó. Az úgy szép volt, igen. Na, itt már azért Kócsik is felugrotta. Very nice. Ezt minek nézzük végig, hogy kiúzza a gatyát a kis barát. Érdekes. 8-17. Hát ennek így is vége van amúgy, igen. Tehát 3 kill nem szoros szerintem, ezt be fogják finishelni. Nézd meg, a Jax elnyom egy elbetűt, azt se tudják, hogy mi van. Maokai ott van, annyira tankos, mint az állat. Nézd meg, leghátul az Ezreal, semmit nem csinál, csak nyomatja a QW elbetűt. GGVP, ennyi volt, szevasz Gala, hajrá, sok sikert neked. Hát have fun. Vagy a Jax egy elkút rádnyom, aztán véget is ért a dal. Let's go! Vivo Gaming! LPL 4. helyzet elverte az LNG-t. Bam! Very nice. 6-0-14 miden. 7-1-7 boton. Light. Nagyon jól nyomta. Kemény. GG! Top 4-be benne is vagytok már. Szép volt. A bagettember. A bagettember lehozta. Nice. Let's go! Na hát azt majdnem felemelte. Azt hittem fel akarja emelni. Vagy lehet, hogy fel akarta, csak nem bírta. Let's go! Nagyon jól nyomták amúgy. Nagyon jól nyomták, és végre a mai nap első Red Side winjét láthattuk. Ha valaki nem vette volna észre. Red Side win. Milyen láthatatlan lépcső van ott amúgy. Absolutely the greatest. Ahogy egy nagy embert idézni. Nyertesek mentek oda? Yeah, and how much it must mean to Tarzan specifically, right? He was on that team with Scout last year, who failed like that LNG most meg a vesztesek mennek oda. goes on to Weibo. We talked about Weibo how much Gaming. these two teams Jók voltatok, ne szomorkodjatok, a top 8 se olyan rossz. Egyitek büszkék magatokra. Arigato! Kamsahamnida! Amikor azt mondjuk, nem örülnek. Miért nyert többet a... Micsoda? Miért nyert többet a Blue Side? Hát, mert... közelebb van neked a... Sari... Jobb a bejáratod a Baronhoz. Tiéd a first pick. Meg biztos van még egy-kettő ilyen kis apróság, ami miatt a Blue Side 63%-os winnel van a Red Side-dal szembe. Az a first pick azért ebben valószínűleg sokat nyom.
And it doesn't matter. But listen, The Weibos persevere. adaptability for Weibo was so strong in this series, but even De cukik leviszik a műanyag poharakat. Láttátok, hogy gyerek a háttérben 3 műanyag poharat levitt, nem hagyta ott az asztalon a szemetét. Na, ez volt a legjobb pillanat, amit most láttam hirtelen. That I love watching them at Worlds. I love watching them at Worlds too, and I think we're almost ready for the interview. I'm just waiting for the final cue. We of course need Tarzan to come down, I guess, a little bit after that big victory moment. And there is the delay. I was just vamping for no reason. That's completely fine. And listen, this Xiaohu guy. This guy. It's going to be a storyline throughout the World Oh my Championship. God. It's like, he's kind of taking over. Like, Peanut is one of my favorite stories to follow this Worlds. But he's making it, he's amúgy taking Nógres, szerintem ezt be lehet írni a Google-be, és lehet, hogy még valami tök jó választ kapnánk rá, hogy miért nyert többet a Blue Side. Most nem tudom, hogy egy GPT amúgy okos ennyire, hogy amúgy erre tudjon válaszolni, de erre mindjárt. He was sick, no, these last 2 games? Yeah, well, so Mindjárt, I want to talk a szétnézek én little interneten. I have seen this before, right? Weibo just making it to semis, LNG getting taken out in a very decisive best of 5, and I know tomorrow we gotta get humble against Azt is írják, mert ugye a kamera az úgy van megcsinálva, hogy könnyen mozgatni a kamerát neked jobbra felfele, mint balra lefele. Ami azért igaz, mert bármelyik játékban te inkább jobbra tudod mozgatni az egeret, és nem balra lefele, mert akkor beleütöd a billentyűzetedbe. Például ezt is azt írják, hogy a Blue Side ezért nyer többet. Jobban látod az egészet, mert ugye te vagy bal alul, és jobbra felül kell szétnézned. This can make skill shot abilities and map awareness. És hogy így jobban látod a mapot is, és jobban tudod a skill shotokat is lőni. Na, ez +2, amire nem is gondoltam alapból. Na, itt is vagyunk. Interview time. Weibo Gaming est la première équipe à rejoindre les demi-finales et j'ai Wendy et Tarzan avec moi pour cette interview post-match. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being with me, Wendy. La première question que je vais avoir pour lui, c'est le match-up contre LNG, ils le connaissent par cœur. Ils les ont joués toute l'année en LPL et la dernière fois, c'est LNG qui en sont venus à bout. Quelle était la différence aujourd'hui pour qu'ils arrivent à venir au bout d'LNG? The main difference between today and the past times they faced LNG was the fact that for once and for this time they came out victorious. What was the difference today, especially in a clutch series like this one? 那首先恭喜你们获得本场比赛的胜利。 Cuki 其实你们和 virágban LNG 也是交手过非常多次。上一次你们的碰面在冒泡赛，他们是击败了你们，但是这一次结果不同，你们获得了胜利。所以说，你可能觉得在如此激烈的一场比赛当中，是什么发生了改变，会使得今天有这样的一个结果？是什么？今天的话，我们其实没有改的很多吧，就我们打好我们自己，然后也之前也是在 APL 的时候打过很多。 Miért van rajta ilyen füles az? 没什么，今天就我们 Miért 打好我们自己。 kötötték rá valamit, mondanak a fülére? So I think maybe for today, there's nothing very special things happened because we're very familiar with each other, and what we need to do is really concentrate and focus on our own stuff. So instead of like having something special, we like to just try our best to showcase ourselves on stage today. La grande différence et difficulté quand on affronte une équipe qu'on connaît très bien, c'est justement de ne pas se concentrer sur l'adversaire, mais plutôt de se concentrer sur sa propre performance. Et c'est ce qu'ils ont fait aujourd'hui, et c'est pour ça qu'ils ont réussi à venir à bout d'LNG. Ez kemény, hallod, itt minden nyelvről mindenre fordítanak. Mais quand on regarde Weibo, par rapport à la LPL, par rapport au Swiss Stage, c'était une performance bien meilleure et bien plus satisfaisante aujourd'hui qu'ils ont réussi à montrer sur la scène des Worlds. Est-ce qu'il y a une différence dans la façon dont ils ont travaillé? When you look at Weibo in the LPL and in Swiss Stage, considering the fact that they had to fight up until the last moment to get the tickets to quarterfinals, is there anything that they've been working on to be to that level today? Nagy felsági döntősök vagytok. Hallod, franciát, mindent. Kérdezzetek bátran, itt 6 nyelven egyszerre beszélnek. Nagyon jó. Sziasztok, szép nap mindenkinek, hogy vagytok és milyen volt a napunk. Hú, Hunter Cry. Az enyém az reggel 7:30-tól este 23:30-ig tart, és egy másodperc pihenőm nincsen benne. Picit félsz, de lesz majd valami? Nem kell félni, bikák vagytok ti is, meg pankájék is. Brutál jó meccs lesz, egy jó BO3-at kérünk majd, jó?
BO3 kell, hogy minél nagyobb, fokozottabb legyen az izgalom. 2 superstar caster lesz. Jó. Az se baj, hogy 2-0. A kérdés, hogy kinek. De a shotgun play-ekre majd megyünk. A shotgunod van, akkor majd így bólogass el, és akkor tudom, hogy rám gondolsz, én meg majd mondom, hogy igen, ez az én gyurim, aztán meg ugrasz, és akkor nyomod a izéket. Ez egy triple killeket ugrásból. Ja, tehát Hunter, hogy minden király. Pont most ért véget a mai napi Worlds match, ez egy BO5-ös meccset láthattunk. Ugye a WBG Gaming játszott, és mint ők voltak a 4. továbbjutók a saját régiókból, a 3. ellen játszottak. Leverték a 3. Tehát ők voltak a kevésbé esélyesebbek. WBG Gaming az LNG ellen nyomta a meccset. De jó meccs volt. Tetszett. Most véget fog érni amúgy a stream. Nem így mondom. Hoppá. Nem szabad abba hagyni a fókuszt, mert még neki nyomni kell tovább. Hát persze, hát még nem hagyhatja, ez még csak a top 4, itt még, hogyha nyernek top meccseket, akkor még ott odébb van a döntő. You were the first team to play semifinals. You were the first team to play in front of this arena today. How was the experience? How was the atmosphere playing at the volt itt center of the játszani egy ilyen helyen? Amúgy azt fullos lehetett. 你们是第一个来这个场馆比赛的战队，所以说也想问一下，整个这场比赛打下来，在这个场馆当中有这么多热情的观众，你们所有见到的一切，你觉得有什么样的一些感受吗？ A stadion az nagyon fullosan néz ki, örülünk, hogy ilyen sokan szurkoltok nekünk, és bármikor játszanék itt. Well, we were playing on stage. I can really feel the support and the cheer from all the fans, and really this buffed me up. Hát mondtam, hogy ezt mondja. Ce qu'il a dit, c'est... Je pense que vous avez très bien compris ce qu'il a dit, les fans. Vous avez fait un boulot colossal aujourd'hui, et c'était seulement le premier quart de finale. Du bruit pour Tarzan et Weibo, s'il vous plaît. Wendy, Sheshe, thank you so much, Tarzan, for the interview. Et messieurs, de retour à vous. Köszi. Az angolt, azt elfelejtettem mondani. It was of course a toss to her colleagues over at the OTP stream. Amazing job, by the OTP way, stream. Laura and Wendy, for that. That is difficult to do. We have to do it here in France. And we are so 4 óra alatt lucky that we lement ez have a such BO5. talented Ez kemény. Tehát most holnap is lesz, szombaton is lesz, vasárnap is lesz BO5. Szerintem itt igazából az itt véget is ért ez a sztori, nem? Itt már nincsen semmi extra. Akkor ezt itt lenyomjuk, átváltok, hova váltsok át, itt van elég sok screen, de ide váltok át, mert itt egész jól lehet látni. Tehát a mai nap ment le ez a meccs. Ez a Hanwha Life játszik a blyy Gaming-gel, ahol a blyy Gaming fog valószínűleg nyerni 2-0-ra, vagy 3-0-ra, mert ez ugye BO5. Látjátok ti a streambe? Igen, pont nem takarom ki. Utána jön szombaton a Top eSports T1 ellen, hát ott nem tudom, hogy de biztos, hogy a T1 fog nyerni, és akkor itt a végére van egy Genji, meg egy Fly Quest, ahol a Genji fog nyerni, és akkor utána itt lesznek az elődöntők, és akkor végül lesz egy végső döntő, amelyet sajnos pont a lehető legrosszabb napra rakták, november 2-re, de hát mindenki az MSB-n lesz, és ott fogtok szurkolni, és ott fogjuk, tehát konkrétan szerintem a C csoport az pont ekkor fog kezdeni, tehát a Worlds-öt nem fogjuk tudni, vagy nem fogom tudni majd nektek közvetíteni, de attól még ugyanúgy megtartják, nem fog elmaradni, de igen, ez volt ma, holnap, szombat, vasárnap, de sajnos ezeket nem tudom nektek közvetíteni, mert nem leszek gép közelben, tehát majd ezekre a meccsekre tudok érkezni, ez meg ugyanúgy ki fog maradni, tehát még 2 darab Worlds streamünk van hátra, és utána nem lesz többet ilyen idén, de hát ha jövőre ugyanúgy lesz Worlds, és ugyanúgy tetszett nekik ez a történet, tehát én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, nagyon szépen köszönöm a figyelmet YouTube-on is, Twitch-en is, és jövünk vissza hamarosan. Addig is menjetek messzire, mert este 8 órakor kezdődik ugye Suriék, meg Krisztiánék a saját csatornáikon nyomatják az MSB-t, utána pedig 21:30-tól láthatok engem meg Janit az MSB hivatalos csatornáján, mert Dead Fox csapata fog Panka csapata ellen játszani, és mi fogjuk közvetíteni. Brutál jó mérkőzés lesz, és ott találkozunk. Ha bárki nem követné, akkor itt a felkért MSB parancsot beírtam, ott van a weboldal, ott látjátok az Instát, a Twittert, a YouTube-ot, a Twitch-et, mindent megtaláltok.
és nagyon izgalmas lesz, nagyon jó lesz, tehát ott találkozunk, ott folytatjuk, és akkor mindenki másnak meg további szép napot, estét, és ha veletek meg nem találkoznék, akkor holnapi nap nem lesz stream, a holnapi nap elmarad a stream, azt mindjárt menetrendből ki is törlöm, tehát legközelebb streamben ma este találkozunk, és utána már lehet, hogy csak hétfőn. Jó? Ennyi volt itt a sztori. Discordon meg Instán megtaláltok, ha bárkinek bármi kérdése van, és még a héten, ha minden igaz, egy Asus-os perifériás videót is láthatok majd YouTube-on. 480 Hz-es monitor, új egér, új billentyűzet, új felgató, hétfőn teszteltem, élőben a streambe is, ha valakit érdekel, ott vissza tudjátok nézni, de egy 21 perces YouTube videó is lesz róla. Na, ennyi volt a mai nap, folyt ki hamarosan, szevasztok mindenkinek, peace!